Univerzum Klub nevében szeretettel köszöntök mindenkit. Külön szeretettel és tisztelettel köszöntöm mai előadónkat, Csicsó Antal, kutató, emellett gépész, könyv- és pályázatíró, melynek kapcsán a Mindenki készítse el a saját proféciáját című pályamű nyertese. Egri lakos, de a romániai Krézse középkori a Székelycsengó magyar településen született. 1636-ban említik, hogy a Székelyföldről kivándorolt székelyek alapították. Egy korábbi feljegyzés szerint 1588-ban Moldovában már a neve dokumentálva van. Az említés szerint a név eredeztetése Krézsei István és fia, mint a falu többségi birtokosától származhat. Szülei szinte az első értelmiségek közé tartoztak, mivel ekkortájt a lakosság 90%-a analfabéta volt. Édesanyja óvónő, míg édesapja csángótanító volt. 10 éves koráig szülőfalujában szocializálódott, majd családjával Csíkszeredára költöztek, ifjú és diák éveit is itt töltötte. Érettségi után az első főiskoláját is itt végezte, gépgyártó és technológiai szakon. A másodikat már Szegeden, magyar történelemből. Első munkahely is Csíkszeredán volt, kötött árgyárban gépészként kezdett dolgozni, később a romániai Bakon, a Moldvai Csengó Magyar Szövetségnél. Jelenleg is gépészként dolgozik. 2006-ban megjelent a Gonda könyvkiadónál a Bokréta című ABC-s csángó gyerekeknek írott könyve. 15 évesen jóga oktatásra járt, 20 évesen kezébe akadt az indiai védikus irodalom, ami nagy hatással volt rá. Tanulmányozása során úgy látja, hogy a brahanizmus egy olyan vallás, amely nyíltan elismeri az UFO-k létezését. Pályázat nyerteseként a Natura Viva TV és a Horányi Ágnes által közölt interjúiban sajátos világvégi elméletének kifejtéséről szól. Előadásának témája is ide kapcsolódik, melynek címe Jövő alternatívái a szertefoszlott világvége proféciák után. A jövendőlések, a proféciák ideje lejárt. Egyre több jóslat nem válik valóra. Kitértünk volna előlük, vagy csak rossz értelmezés miatt egészen új típusú katasztrófák jönnek? Ime egy bibliai bölcselet, mondá. Ami volt, ugyanaz, ami ezután is lesz. És ami megtörtént, ugyanaz, ami ezután is megtörténik. Mert nincs semmi új a nap alatt. Vagy mégis, merre felé haladunk? Megyünk előre, vagy jövőből megyünk vissza? Amikor a jövőben nézünk, valóban a múltba látunk? Nos, ezekre a kérdésekre most megkapjuk a választ. Fogadjuk sok szeretettel Csicsó Antalt. Kimerítő. Bővebb, mint ahogy gondoltam is. Előnézetben, vagyis kezdem úgy, hogy üdvözlöm a jelenlevőket, jó napot kívánok. Csicsó Antal a nevem, legalábbis itt Magyarországon, és úgy kezdeném, hogy látta, vagy hányan látták ezt a Viva Natura TV-nél az interjút? Jó, nem tudom. De legalább tudok újat mondani akkor jó sok embernek. Nos, először a ciklikus aratás elméletről fogok beszélni. Ezelőtt 35 000 évvel pallagokat építettek, mezőgazdasági teraszokat. Erdélyben és más helyeken Európában, például Bulgária, Csehország és Szlovákia léteznek nagy teraszok, széles nagy teraszok, amiket a különböző kőzetekben ástak, vájtak. És ezek 35 000 évesek körülbelül, némelyik 38 000 éves. Magasságuk 400 és 1400 méter között van. Most 1400 méter magasságban, hát csak fenyő van, még a krumpli sem terem meg. Valamikor tehát valami ott a termett. Erről ír Cimbalmas, pontosabban videót készített és ír, Cimbalmas Tivadar, aki Gyergyóban él. Én ezeken a pallagokon jártam, sétáltam, akkoriban még nem tudtam, hogy mikor készítették. Most már tudom. Ezelőtt 30 000 évvel piramisokat építettek, például Boszniában. Hát ugye itten járt Samir Osmanagics, úgyhogy mindenki
jelenlévők tudják ezt a dolgot. És én kiszámoltam, hogy mennyi munka kell ahhoz. Mondjuk, ha úgy építették volna, mint Széchenyi István idején, ugye talicska, ásó, kapa, lapát, mint amikor csinálták a gátakat a Duna-Tisza mentén. Mennyi ember kell? Hát úgy körülbelül 100 000 ember 50 évig. Nos, ez kemény munka, ehhez nagy szervezés kell. Hol volt ott a kisvölgyben 100 000 ember? És hogy 50 évig dolgozzanak, szóval ez is furcsa dolog. Tehát valószínűleg nem így készítették. Nos, a történelem könyvekből tudjuk, hogy 20 000 évvel ezelőtt kőkorszakban éltek az európai őseink. Kőboltát faragtak. 10 000 évvel ezelőtt megindult a mezőgazdaság, valahol Közép-Ázsiában, mondjuk Tigris-Eufrátesz környékén, vagy közel-keleten is. Érdekes, hogy felfedeztek a régészek, nem csak most 10-20 évvel ezelőtt is, olyan településeket ástak ki, ahol az alsó rétegek fejlettebbek, mint a felsők. Ez nagyon fura. Az ember gondolná, hogy fejlődés van. Örökké fejlődünk. Nem biztos. Ez már nem biztos. Úgyhogy a történészek nagyon elgondolkodtak azokon a dolgokon. Engem az érdekelt, hogy van egy civilizáció, amely képes pallogokat, vagyis mezőgazdasági teraszokat építeni 35 000 évvel ezelőtt. És utána fejlődik, és megépítik a piramisokat. Tehát van egy ilyen, valószínűleg így indult, eljutnak a piramisokig. Fejlődnek, mit tudom én, hogy itten viszont úgy találjuk, hogy kőkorszak van. Fejlődik az emberiség, eljut a mezőgazdaságig, utána tovább. Valahol itt volna Jézus születése, nem rajzolom fel a falra most. De az érdekelne, vagyis az érdekelt, hogy mi történt itt. Itt van egy szakadás. Valahol 20 és 30 000 évvel ezelőtti időszakban. Mi történt? Mi történt ezzel a civilizációs szinttel, hogy lezuhant ide? Hát ez egy nagyon meredek zuhanás lehetett. Így. Mi okozta? Szerintem természeti katasztrófa ilyesmit nem okoz. Nem tud okozni egy természeti katasztrófa egy ilyen nagy visszaesés, mert nem szoktak olyan durva katasztrófák lenni. Ez tehát egy indukált katasztrófa, valakik csinálták. Én UFO-kra gondolok. Gondolom, erős idegzetűek hallottak már UFO-król, nem fognak megijedni az UFO szó hallatán. Tehát egy nagy katasztrófa történt, szerintem az UFO-k az okozói. Nem tudtam, mihez kötnek. És azt mondtam, hogy legyen ez körülbelül a 26 000 év. Mert a 26 000 év az egy ciklus, pontosabban 26 400, ha pontosan számolunk. 26 400 évenként történik egy, egy kozmikus esemény, a bolygónk tengelye tesz egy kört. Az égiek nagyon szeretik az égi eseményeket. Tehát a kozmoszban élők szeretik a kozmosz eseményeit. És szerintem ezt vették figyelembe, mint ahogy a bizonyos csillag együttállást is figyelembe szokták venni az égi vigyázóik. Tehát durván 26 000 évenként történik egy ilyen katasztrófa. Durva katasztrófa, amit az UFO-k okoznak. Nos, tudjuk, hogy létezett Atlantis, Mu és más civilizációk előttünk. Sőt, ha nézzük, hogy miket mond Mikhail Kremo, vagy Klaus Dona, vagy Erik von Daniken, akkor meglátjuk, észrevesszük, hogy ezelőtt sok millió évvel már voltak civilizációk, emberi civilizációk. De tegyük fel, hogy csak 7, ahogy le van sok helyen írva, 6 vagy 7 civilizáció volt csak. Szerintem jóval több. És Éles Istvánt is hallgattuk itt, ugye élőben,
és ő is említette ezeket a ciklusokat. Tehát 26 000 évenként történik egy leesés, utána megint indul a fejlődés. Én kölcsön vettem egy filmből egy címet, a Ciklikus az aratást, pontosabban a Jupiter felemelkedése című filmből, lehet, hogy többen látták. Ottan megemlítik ezt az aratást, nem hiszem, hogy úgy lesz, nem, de a címe szép. Tehát, mivel ciklusok is vannak, meg aratás, hát aratnak, utána szántanak, bevetik emberi maggal, mert hát meghagynak pár embert, akit majd utána telepítenek, visszatelepítenek. Érdekes, hogy a múlt civilizációból kétfajta ember maradt. Az egyik az óriások, ami mint a Góliát, meg van említve a Bibliában, és csontvázakat is találtak. A másik a nyújtott koponyájuk, egyiptomi szobroknál, meg máshol is vannak ilyen jellegzetes koponyájú emberek, sőt, a hunok vezető rétege is ilyen koponyával rendelkezett, ahogy a magyarországi sírok mutatják. Nos, erről olvastam az interneten több dolgot. Miért? Hogy mi az oka, mi az indítéka az úgynevezett őreinknek, vigyázóinknak, és hányfajta vigyázónk van, azt nem tudom, hogy miért kell ilyen katasztrófa, hogy mindig előről kezdik. De ez történik. Én úgy gondolom el, hogy vannak ezek a ciklusok, nagy ciklusok, 26 000 évesek. És mint egy sínpár, vagy mint egy keréknyom, megy előre. És ezek párhuzamosan mennek, mindig ismétlődnek így. Nekem nem tetszik ez a dolog, hogy ki akarják pusztítani az emberiséget. Én azt javasolom, hogy távolodjunk el attól a nyomvonaltól, menjünk egy kicsit tovább. És ezt meg tudjuk tenni. Még nem vagyunk annyira benne. Nos, ezek a ciklusok, ahogy jegyzette Éles István is, közel vannak ezek a spirálok egymáshoz. Még annyira közel, hogy hátrafele lehet látni néha, és azt mondjuk, hogy mondjuk 2050-ben mi fog történni. De nem a mi 2050-ünkben, hanem az előző ciklusnak a 2050-ét látjuk, mint egy régi filmet. Hogy akkor egy nagy katasztrófa, mondjuk, történik egy katasztrófa, de nekünk mondjuk nem tetszik, eltávolodunk tőle. És most van rá az esély. Tehát mi nem a mi jövőnket ismerjük, hanem az előző ciklusnak, amikor szintén valahol itt állt egy Csicsó Anton nevű valaki és itt beszél, na ettől kellene eltávolodni. Egy kicsit már eltávolodtunk, az a jó hír, és hát nem azért mondom, hogy lelőjem a poént, de ezért nem teljesül sok profécia. Tudjuk, hogy sok jóslat, sok profécia létezik. Nostradamus, a Bibliában is van, más szentkönyvekben is vannak. Még ki is, a nyírkai jóslatról is tudunk. Baba Vanga, Bulgáriából. Tehát jó sok profécia van. És hál' Istennek nem nagyon válnak be. Egy részük beválik, de egyre távolodunk tőle, ezért egyre kevesebb profécia válik be ezek közül. Hál' Istennek mondom én. Nos, az interneten olvastam egy olyan elképzelést, hogy az egész nem csak a galaxisunk, pontosabban a naprendszerünk tesz ilyen nagy köröket. 26 000 évenként érkezünk el egy bizonyos helyre, nevezzük azt kozmikus zónának, ahol valami tud történni. Ez egy nagyon érdekes dolog, és olyankor következik be ez a katasztrófa. 26 400 évenként ezt a dátumot használják ki az UFO-k, hogy beavatkozzanak az életünkbe. Ekkor találkozik egy másik bolygó. Tulajdonképpen ebbe a zónába, amiben most is benne vagyunk éppenséggel. Találkozik a mi
3-dimenziós bolygónknak a pályája egy 4-dimenziós bolygónak a pályájával. És az interneten hát több spekuláció van erről, azt mondják, hogy azon a 4-dimenziós bolygón, amely pont olyan, mint a Föld, vagy nagyon-nagyon hasonlít rá, nagyon jó UFO-k vannak, vagy földön kívüliek, ez szebben hangzik, 4-dimenziós földön kívüliek, és kiválasztanak jó pár embert, jó párat, hát párat inkább mondjuk úgy, aki nekük megfelel, aki elért egy bizonyos fejlettségi szintet, és elviszik egy ilyen majdnem paradicsomi állapotokba a 4. dimenziós bolygóra. A többi itt marad. A többivel megtörténik ez a ciklikus aratás. Vége. Hát, igen, elég durva dolog. Nos, a helyzet az, hogy van valami, amit én nem értek, pontosabban van itt a Földön, nem csak az égben, a Földön is van olyan erő, emberekből álló erő, amit az interneten úgy hívnak, hogy háttérhatalom, aki ezért dolgozik, hogy ez a katasztrófa megtörténjen minél több emberrel, minél kevesebb legyen az az ember, aki a 4. dimenziót kiérdemli, aki elég jó ahhoz, hogy a 4D-s ufók kimenekítsék. Ez nekem nagyon fura, és nem értem, hogy lehet az, hogy emberből van valaki, azt mégis a halált akarja. Ez nekem nagyon furcsa, de így van, sajnos. Nos, abban az írásban, amit elküldtem a Viva Natura TV-hez, abban az eszében úgy írtam, hogy ennek a valószínűsége, ez körülbelül 20%. Ennyire becsülöm a valószínűségét. Ez volna az első és az egyik legfontosabb profécia. Nos, nem tudom, hogy most legyenek a kérdések, vagy a végén, vagy a szünetben leírják, le lehet írni a kérdéseket, ha vannak ilyen cetlire, és a második félidőben válaszolok rá, hogy is lehet. A következő, van még néhány más elmélet, én összegyűjtöttem több elméletet. Ezek közül a legtöbbjük hát épp, hogy eléri az 1%-ot szerintem. Van egy ilyen, hogy kobra elmélet. Van egy ember, kobra, úgy magát így hívja, hogy kobra, akit meg lehet találni az interneten. Bő irodalma van, és sok helyen igaza van. Igen, sok helyen, de nem mindenhol. Ő azt mondja, hogy a galaxisunk központjában van vagy egy fekete lyuk, vagy valami hozzá hasonló óriási égitest, ahonnan el fog indulni egy hullám, amely beindít egy eseménysorozatot, kiterjed. Elér minket, lehet, hogy több fázisban, talán már is kezdődött valószínűleg, és ez fel tud gyorsítani egy felemelkedést. Tehát felemelkedünk úgy értve, hogy erkölcsileg, lelkileg, vagy elérhetjük a 4., 5., 6. dimenziót ennek a segítségével, ennek a hullámnak a segítségével. És a úgynevezett rossz ufók, akik mostanában uralkodnak rajtunk, tehát a markukban vagyunk, ismerjük be, ők azon vannak, hogy valahogy meggátolják ezt a fejlődést. És az emberiségért, de hát a bolygóért is csaták folynak. És egyre közelebb kerül az a felszabadító hadsereg, amit vagy galaktikus felszabadító hadseregnek neveznek, vagy plejádi hadseregnek, meg még van 4-5 nevük. Az interneten elég sok minden megtalálható erről. Mondom, hogy elég sok minden igaz abból, amit leír Kobra, de lehet, hogy nem minden. Tehát én ezt úgy 1-2%-os valószínűséggel tudom elfogadni. Egy másik elmélet az a Nibiru. A Nibiru az a bolygó, ahonnan származtak az Anunnakik, akiket még nefilimeknek is neveznek. Egy Sitchin nevű orosz zsidó származású valaki, aki élt Izraelben meg az USA-ban, elég részletesen leírta őket. Pontosabban
A Babilonban, vagyis a volt Irak területén, a volt Babilon környékén találtak rengeteg agyagtáblát. És ezeket megfejtette. Sajnos csak összesen kevesebb, mint 10%-uk van megfejtve. Több százezer ilyen agyagtábláról van szó, nem még akkora, mint egy lap, nem még mint egy tenyér. A 90%-uk félre van rakva, mert ahogy mondta a fekete öltönyös emberekben a Medvegyev elnök, azt mondta, hogy hát sok ember pánikba esne. Jobb, ha nem tudunk róluk, ezekről a dolgokról. Nos, a Nibiru bolygó, ez egy olyan bolygó, amely jóval nagyobb, mint a Föld, jóval nagyobb. Vulkánok vannak, és eléggé más a pályája, mint a többi bolygónak. És körülbelül 3600 évenként kerül közel a naphoz, tehát a mi bolygónkhoz is. Amikor közel kerül, ugyankor szoktak átszállni a mi bolygónkra a Nibiru lakó Anunnaki lények, akik adták a mi megjelenésünket. Tehát ők elég sokat dolgoztak azon, hogy így nézzünk ki, ahogy. Sitchin jobban elmagyarázza ezeket a dolgokat. Ha begépeljük a nevét a Google-be, sok találatot kapunk. Tehát az Anunnakik visszajöhetnek. A baj az, hogy az Anunnakik sokfélék. Vannak jók, rosszok, és nagyon szeretnek háborúzni is. És ha visszajönnek, akkor ők rendet tesznek itten. Hát a saját elképzeléseik szerint alakítják majd itt az életet. Képzeljük el, hogy nekik van 1-2 millió évvel jobb technológiájuk, szóval ők korábbiak. Hát el lehet képzelni, hogy mikre volnának képesek. Különben, amikor én itten említek 1-2 dolgot, nem tudok mindent elmagyarázni, és nem is kell. Ugye vannak ezek a mobiltelefonjai, kis fekete dobozok, vagy más fekete dobozok, amiknek a működését nem pontosan értjük, ismerünk rajta pár gombot, megnyomjuk ezt, meg ezt, meg ezt, meg ezt, és tudjuk, hogy mi fog történni. Ez egy fekete doboz. Korlátozott a tudásunk, de tudjuk, hogy nagyjából mire jók. Így vannak ezekben az elméletekben is ugyanez a jelenség van, hogy nem mindent tudunk pontosan. Van egy másik olyan elmélet, amely az X-bolygó és a barna törpére is úgy mondják, hogy X-bolygó, sőt, néha még a Nibirura is úgy mondják, hogy X-bolygó. Hol így, hol úgy? Hát főleg a USA-ban a híradókban néha megemlítik, vagy különböző műsorokban. Nos, az X-bolygó és a barna törpe, nagyjából vehetjük, hogy ez ugyanaz, arról van szó. Ez egy jó nagy bolygó. A barna törpe egy csillagból alakult ki. És elég fura a pályájuk, és ritkán megközelítik, lehet pont 26 000 évenként, vagy nem tudom mikor, megközelítik a Földet. Nos, amikor közel jönnek, mivel hogy nagyobb, megközelítenek minket majdnem a hold pályájáig, ez azt jelenti, hogy óriási szökőárak, cunamik lesznek itt a Földön, kontinensek süllyednek el, más kontinensek emelkednek fel a vízből. Emlékszünk talán a 2012-es című filmre, ahhoz hasonló dolgok történhetnek. Szóval az egy durva, elég durva katasztrófa. Az internet, nem csak az internet, a szentkönyvekből tudjuk, hogy sok helyen beszélnek arról, hogy újra eljöhetnek közénk a messiások, a nagymesterek. Tehát visszatérhet Jézus, vagy Buddha, vagy más tanítók. Erre nem szeretnék külön kitérni. Ez egy kényes és bonyolult dolog. Egy másik elmélet azt mondja, hogy van a mi bolygónk, amely egy élőlény. Én elhiszem, hogy a bolygónk egy élőlény különben. És ez a bolygó, ez az élőlény engedélyezi, hogy rajta legyenek emberek, hogy legyen élet.
csak hogy elkanászosodunk, vagyis elég rossz irányba megy a civilizációnk, és néha Gaia megrázza magát. Keményen megrázza magát, és katasztrófák lesznek, eltűnik az emberiség nagyobb része, kezdődhet újra egy civilizáció. Ez nem esik egybe a 26 000 évvel, ez az elmélet, de azért érdemes megemlíteni, mint egy lehetőség. Van egy másik elmélet, pontosabban a szubjektív emberelmélet, amely a szubjektív idealista filozófiából indul ki. Ennek az alapján több módszer létezik, amely az emberen segít. Így például a Theta Healing, de a jogában is van ilyesmi. Nos, ez az elmélet szerint azt mondja, hogy minden a tudatunkban zajlik, sőt nem is a mi tudatunkban, lehet, hogy egy öreg Isten tudatában. És amit mi úgy vélünk, hogy valós valami, nem, az nem valós, azt csak mi oda képzeljük. Hát ez mind csak képzelet, a valóság nem létezik, a tudat az, ami létezik. Hát ez kemény dolog. Nem nagyon támogatom ezt az elméletet. Én tudom, hogy a valóság eléggé rugalmas, eléggé képlékeny. Majd el fogom magyarázni, hogy ezt hogyan értem, de azt nem mondhatjuk, hogy a valóság nem létezik. Ez nekem nagyon meredek, hogy nem létezik a valóság. Nem akarok rosszat mondani a Theta Healingről, említettem. Szerintem a Theta Healing az egyik legjobb módszer, ami mostanában ki lett fejlesztve. És ez egy kiváló ugródeszka. El lehet jutni vele nagyon messze. Nos, van egy misztikus tan. Pontosabban a régi tanok elmélete azt mondja, hogy egyből lett a kettő, kettőből lett a harmadik, de a három visszatér az egybe. No, ez kemény filozófia szintén. Meg kell tudni, vagy tudni kell, hogy régen a filozófusok nagyon koncentráltan írtak, és csak egy kis szűk körnek. Nem szerették, hogyha sokan tudnak erről, vagy megértik. És a jeleik nagyon furák voltak, a betűk, ha a betűk nem is, de voltak kézzel írtak, az olyan fura betűket vagy jeleket készítettek, hogy akinek nem magyarázta el a mester, hogy ő mit ért az alatt, az nem tudta megfejteni, még a kémiát vagy a fizikát sem. Én úgy gondolom, hogy létezik az információvilága, az energiavilága és az anyagvilága. Információ, energia, anyag. És ebbe a sorrendbe keletkeztek, és ez lesz valahogy egybegyúrva. De hogy hogyan, azt nem tudom, majd meglátjuk. Van egy ilyen elmélet, szintén az interneten, amely azt mondja, hogy léteznek multidimensionális, meg hiperdimensionális lények. Majd egy rajzon el fogom később magyarázni, ezt hogyan is értem. Nos, ezek régebbiek, mint mi. Nem most keletkeztek ezek az emberek, lények, földön kívüliek, meg a civilizációik. És minket, ez az elmélet szerint, egyfajta ostrom vagy elnyomás alatt tartanak. Viszont létezik egy másik erő, amely ki akarna minket szabadítani, és harcok folynak. Ez hasonlít egy kicsit a kobra elméletére. Ennek egy variánsa, ennek az elméletnek, a hiperdimensionális lények és a börtönbolygó elméletnek, mert állítólag börtön a mi bolygónk, az, hogy a jó ufók segítenek minket, de csak abba az irányba, hogy legyen meg nekünk a negyedik dimenziónk, és akkor szembe tudunk szállni mi magunk a mostani elittel, meg a háttérhatalommal, meg bárki ufóval, aki rossz indulat. Vannak olyan elképzelések,
vagy proféciák, amelyek nekem jobban tetszenek. Az egyik kisejlik abból, amit énekel Alá Ibolya, amit hát énekeli az öreg Istennek a dalát, hogy Magyarország enged, hogy benned éljek tovább. Sokan ismerik, gondolom. Hát ez nekem tetszik. Ez összefügg egy magyar vonatkozású proféciával, amely azt mondja, hogy Budapest, majd valamikor Budapest egy újabb magyar birodalomnak a fővárosa lesz. Hát mondjuk igen kicsi az esély erre, de szép. Szép. Most egy érdekes elmélet van, még a rezervátum elmélet. Ezzel az elmélet szerint az egész emberiség egyfajta rezervátumban él. Képzeljünk el egy kört, egy területet, az egész emberiség benne van. A rezervátumban, minél jobban a közepében van egy ember, annál biztonságosabb. Vannak a magas épületek, az autók, a civilizáció, egészségügy és a többi, a biztonság. Ahogy megyünk, kicsit távolodunk a központtól, egyre bizonytalanabb a helyzet, a perifériák, a szélek fele közeledünk. És tulajdonképpen ki lehet innen törni, különböző módokkal. Módjai vannak ennek. Jóga, Qigong, Reiki, Theta Healing, Ayurveda, és több száz módszer van, amely segít innen a rezervátumból kijutni. De ahogy közeledünk a rezervátum szélei fele, tehát a peremhez, az igazi peremhez, hát egyre nehezebb az életünk. És meg is nehezítik az életünket azok az őrök, akik vigyáznak, hogy mi ne szökjünk meg ebből a rezervátumból. Tehát fejlődik az ember, mondjuk jogázik már 10-20 éve, vagy éppen, hogy imádkozik, vagy ajurvédázik, vagy mit tudom, milyen módszerekkel eljut oda. Nem fizikailag, hanem lélekben, meg agyilag. Eljut oda, hogy felszabadulna. És akkor hát célkeretbe kerül, mindenképpen támadják, minden módszerrel. Minden oldalról megpróbálják őt lenyomni, ellehetetleníteni. A peremen túl, vagy a peremnél van egy olyan terület, amit hát ködös fátyolosnak lehet nevezni, ahogy az indiai irodalomban is nevezik. És erről a területről néha fellibben egy kicsit a köd, a fátyol. És ki lehet látni. És azon túl van egy olyan birodalom, egy olyan terület, amit én csodás birodalomnak, vagy csodák birodalmának nevezek. Valószínűleg ez egy negyedik, vagy 4 dimenziós terület, vagy egy még több dimenziós terület, és néha emberek átmennek, majd visszajönnek, hoznak a puttonyukba, úgymond ajándékat, vagy amit ottan találnak. Egy ilyen kísérlet, mert ugye vannak segítők, akik segítenek nekünk kijutni innen ebből a rezervátumból, egy ilyen kísérlet volt 2012-ben is. És hát sok személynek sikerült kijutni, némelyiknek nem sikerült kijutni. Ennek a kísérletnek az eredményeit pozitívnak minősítették a kísérlet szervezői. És hamarosan, az a jó hír, hogy hamarosan olyan környezet, az fog történni, hogy ez a fátyol nagyon sok helyen, millió helyen fellibben majd. És nem kell nagyon keményen jogázni, meg theta healingezni, meg ajurvédázni, meg szöges ágyon aludni, meg kínozni magunkat különböző módszerekkel, diétákkal és így tovább, hanem könnyű lesz átjutni. A szándékot kell megmutatni. Mondjuk olyan könnyű lesz, mint valakinek megfogom a kezét és a szemében nézek, mondjuk 1-2 percig, és azt mondom, hogy na, akkor ketten megyünk. Neki indulunk. Milyen egyszerű feltételek lesznek. Sokfajta feltétel lesz. Találkoztam olyan személlyel, aki átment, majd visszajött. Azt hozott magával, amit ő akart. 20 év fiatalságot. Visszafiatalodott 20 évet. Neki ez kell. Tehát, jó. Kinek, ami kell. Lehet, hogy egyebet hoztam volna.
ő ennyit cipel vissza. De azt akarom mondani, hogy a közeljövőben ez várható, hogy sok ilyen út nyílik meg, és ha lélekbe fel vagyunk készülve, akkor nekivághatunk. Különben 2012-ben akkor 5,5 hónapig tartott az az ablak. Úgy jártak a csillagok, mit tudom, hogy ez egy bizonyos időszakra érvényesek ezek az ablakok, vagy a fátyol fellibbenése. Ki kell használni. Lehet, hogy csak 10 napig tart. Lehet, hogy fél évig. Nem lehet tudni mindig, meddig tart. Ha az ember azt mondja, hogy igen, mihelyt fellibben a fátyol, neki indulok. Utána visszajövök a teleputtonyon. Amit én gondolok, visszahozok a 4. dimenzióból. És ez egy ajándék lehet, komoly ajándék ugye a számunkra. A rossz ufók és a háttérhatalom ténykedéseiről beszél egy Eve Lorgen nevű amerikai hölgy. Azért említem meg, mert nagyon érdekes, nagyon eltér attól, jó, már több mint 5 éve beszél erről, de eltér attól, amit mi megszoktunk. Ő azt mondja, hogy bevetettek egy újabb fajta fegyvert, vagy pontosabban mostanában lettünk mi emberek tudatosak ebben az irányban, hogy olyan hullámokat képesek gerjeszteni, olyan adást, vannak különböző készülékek, amelyek gerjesztenek hullámokat. Hordozható készülék, zsebre hordozható készülék. Például a Core nevű készülék 3 millióba kerül, meg lehet rendelni az USA-ból. És az ember be tud folyásolni egy tömeget, egy embert, ahogy beállítja. És megcéloznak bizonyos embereket pont azzal, ami számunkra relatíve magasztos, vagy relatíve szent, kvázi szent, a szerelem. Azt gondolom, hogy valakihez vonzódok, és ő vonzódik hozzám. Közben nem. Be van állítva a készülék, sugároz rám mondjuk egy hétig vagy egy hónapig, meddig meggyőz, ha meg tud győzni, és akkor hát lehet, hogy kezdek venni virágot, meg csokoládét, és felkeresem a hölgyet. Hát, igen. Hát ez meglehetősen fura. No, szóval vannak a jó ufók és a rossz ufók, ilyen elmélet is van, igen sok van belőlük. Én úgy gondolom, hogy valószínű az, hogy sok ezer ufó vette részt az emberi faj megalkotásában. Tehát tudja, hogy most kinézünk, hogy ez a fajta megjelenés legyen. Kéz, láb, fej, törzs és a többi tulajdonság. És ezek az ufók nem nagyon egyeznek mostanában. Az egyik ezt akarja, a másik ezt, a harmadik azt. Az egyik akarná, hogy folytatódjék az ember nevű projekt vagy kísérlet sorozat. Másik azt mondja, hogy minek már, és háborúznak. De hogy ki fog nyerni, hát lehet, hogy későn tudjuk meg. Remélem nem így lesz, hogy későn tudjuk meg. Nos, körülbelül ez lett volna az első darab, nem az első rész teljesen, de az első darab, és most egy másik elmélet következik, amely egy kicsit részletesebb, szintén egy elmélet. Időben hogy állunk? 4 perc. 4 óra 20 perc. Rengeteg. Akkor egy pillanat. Addig, ha gondolkodnak kérdéseken, feltehet. Lenne egy kérdés. Igen. Azt kérdezném, hogy miről előttől jött a 26 000 év, meg a 20 000 év között. Tehát ott mondjuk van egy nagy pusztulás, valamennyi ember megmarad, vagy kiválasztottak megmaradnak, és akkor kezdődik megint a kőkorszak. Így van. Most akkor tehát érthetjük úgy, mint régen volt még Egyiptomban, hogy voltak a nagy tudásúak, papok, fáraók, mondjuk azok megmaradnak, és akkor újról kezdődik egy emberiség. Ez az egyik variáns. Elütetnek embereket megint, vagy klónoznak embereket? Vagy kimenekítenek mondok egy számot, 10 000, vagy egy bibliai számot, 144 000. Egy csoportot, vagy kiválogatnak itt-ott embereket, vagy ahogy látjuk a Matrixban, ugye 16 embert kiválasztanak, azokat majd visszatelepítik ide-oda-oda.
és újból lesz majd egy emberiség. De hogy pontosan mire jó ez? De a kőkorszakot megint kialakul, akkor abban mi alakul ki? Hagytak itt megint... Visszatelepítenek, Ja, igen. de ahhoz, hogy egy civilizáció így megszűnjön, hogy mondjuk ebből az épületből mondjuk 10 000 év múlva nem maradjon semmi, amit rekonstruálni lehet, ahhoz egy nagyon alapos takarítás kell. Ilyen fegyverek léteznek a Földön is, tehát a háttérhatalomnak megvannak, nem csak a háttérhatalomnak, de mindegy, vannak ilyen fegyverek, főleg lézerfegyverek. Aki rákeres az interneten a kaliforniai tüzekre, ott láthat, mármint a múlt évi kaliforniai tüzekre, láthat ilyen képeket, ahol helikopterről lézerrel lőnek. Körülbelül ilyen 60 fokos szögben lövik ki a sugarat, nagyon rövid ideig tart, maximum 2 másodperc, ez a maximum, és ahogy jön lefele a sugár, olyan, hogy mintha volna egy feje, így, mint egy ököl majdnem, így ebben a szögben jön, éget ottan mindent, és hát feltételezik, hogy durván 3-4 ezer fok körül van, mert a minden acél elolvad, a grill sütők elolvadnak. Érdekes, mert a grill sütők pont itt csinálják, hogy bírja a tüzet. Szóval léteznek ilyen fegyverek, és valószínűleg ezt használják. Ezt hasonlókat. Egyébként a régészetkor, a korszakoknak a feltárása között nem lehet következtetni a rétegekből, hogy esetleg mi volt? A régészetkornak, a korszakoknak a feltárásakor, a rétegek közötti különbségek közben nem lehet feltételezni, hogy a pusztulások mi volt? Vagy Némelyiknek igen, és találtak sugárzó helyeket. Volt ahol, körülbelül azt hiszem Törökország keleti részén, ahol ez történt, tehát atomtámadás történt. De furcsa, hogy ottan nem törülték el a maradványokat. Nekem az volt a furcsa. Igen? Kérdeznék valamit, hogy a táblára, ha fel vannak írva a évek, mínuszban 35 ezer, stb. Igen, mostantól. Az ember, a mai ember olyan dolgokat képes előállítani, aminek a lebomlási ideje 1 millió év. Tehát ez a karóra, ami a kezemben van, ez 1 millió év múlva is így fog kinézni. A Csernobili atomerőmű most a katasztrófája következtében a lebomlási idő 40 000 év, és ez csak felezési év. Tehát ezek a korok, amiket ön említett, hogy inkább építőipari témában produkált, azok mindössze 35 000 év. Maximum. De amit most csinál az ember, az milliós év. Tehát ezek a korok úgy gondoljuk, hogy nagyon fejlettek voltak, de nem hagytak semmi olyan kézzelfogható műszaki dolgot maguk után, amit most lehetne tanulmányozni. Vannak ilyen külszéni bányák, ahol mondják, hogy 300 000 éves kőszén meg. De semmi olyan termék hulladékban nincsen, ami azt bizonyítaná, hogy fejlett ember létezett volna. Tehát nem bizonyítja. Én nem tudok, Krémok könyvében van. Pont ezt akartam mondani, Mikhail Krémok. De nem azt, hanem múzeumban elmenni, megnézni, hogy ez az más. De hát vannak ilyen, annyi könyv van, ami... Igen. Meg nem értem a 4 dimenziót. Az 3 dimenzió az alap, szélesség, mélység, a 4. az idő. De... Igen, bocsánat, 3 térdimenzió, így van, és van egy idődimenzió, de az idődimenzió számunkra nem is egy egész, mert nem tudunk visszamenni, mint ahogy tudok itt elő-hátra sétálni. Tehát az idő nem egész, csak egy fél, tehát 3,5 dimenzióban létezünk mi. Engem az tesz szkeptikussá, hogy nem találtunk még sehol sem olyan műszaki, tehát műszaki nem építészeti, mert a tenger alatt találunk szobrokat, tényleg fáraó időben keletkezett szobrokat, meg piramis maradványokat, vagy kődarabokat összeillesztve, ami tényleg 100 mm pontosan össze van illetve. Ezek mind csodálatos dolgok, de nem találtak még műszaki
eszközöket. Én nem hallottam volna. Ami múzeumban létezni és meg lehetne nézni. Erre tudnék példát mondani. Az antikütériai leletről már bizonyára hallottatok. Az egy fogaskerék rendszer, egy zsebóránál valamivel nagyobb készülék. Görögország valamelyik első szigeténél találták, ezt Nemere István elég részletesen leírta valamelyik könyvében, és rekonstruálták, újra összeépítették, és a naprendszer bolygóinak összes mozgását egyben létre tudja hozni. Ez már egy készülék, ez egy olyan műszaki alkotás, amit még lehet, hogy most nem tudnánk elkészíteni, vagy csak nagy nehezen, és ezt rozsdás meg összeállt egyben úgy fejtették ki a tenger alul, tehát gyakorlatilag ez nem is tudom, hogy ki lehet-e, de hogy hány ezer vagy 10 000 évvel ezelőtt. De olyan tömegben nem található. De mondjuk, amit mondtál a szénbányáról, ugye arról is tudunk, hogy volt a szénbányában benne egy aranycső, aranylánc, amikor bányázták, akkor hullott ki darabokba a szén között, tehát gyakorlatilag valamikor süllyedt le a mocsárba úgy, amikor a mocsárból évezredek alatt szén lesz, vagy 10 000 századek alatt, és akkor a mostani bányából úgy fejtik ki, hogy benne van a szénben. Tehát gyakorlatilag egy nagyon régen valahogy egy másik technika volt, az másképp nem tudjuk, hogy itt a Földön levő technika volt-e, vagy pedig valamelyik idegen civilizáció hozta magával, és kutatott valamennyi ideig és visszament, de valami valahol volt. Jó, de hogyha ez a civilizáció olyan civilizált lett volna, hogy hagyott volna maga után emléket, akkor a Holdon is hagyott volna, a Marson is hagyott volna, és nem egy-két darabot. A Marson is ott vannak a piramisok, 5-szögletű és 4-szögletű piramisok. De ezek de nem olyan, mondjuk egy chip, egy laptopban egy chip, a milliárd számra készül, aminek 1 millió év az élettart, a lebomlás ideje mondjuk 1 millió év. Tehát ilyen komolyabb dologra gondolok, nem ilyen kődarabokra, meg ilyen egyszerű, mai szemben egyszerű dolgoknak, hogyha egy fejlettebb élőlény tud utazni, meg űrhajón közlekedni, meg egyéb dolgokat tud csinálni, akkor valami komolyabb műszaki dolgot kellett volna, hogy hátrahagyjon. Ilyen űrszemét, annyi van már a világűrbe egy űrszemét, hogy egy millió évig ott fog keringeni. Ugye, a mostani időben is. Tehát vannak ilyen műholdak, mikor ütköznek, még magasabb pályára kerül a roncs, és ki van számítva, hogy 1 millió múlva is ott fog keringeni. Tehát ilyen dolgokat nem találunk. Ezért említettem én, hogy... Tehát ilyen komolyabb dolgok, nem ilyen kis láncok, meg ezért gondolom én, hogy ez egy tervezett dolog, és egy nagyon komoly takarítás történik. És a mostani, meg a mindenkori háttérhatalomnak az az érdeke, hogy ne jöjjünk rá. Ne jöjjünk rá, lefoglalnak mindenféle cirkusszal, meg választásokkal is, meg sok mindennel, hogy ne tudjunk rá gondolni az igazán lényeges dolgokra. Mi lesz akkor, ha mondjuk kiderülne, Isten ments, hogy az, amit ide rajzoltam, az a meredek katasztrófa, az mondjuk 10 vagy 20 év múlva lesz. Milyen nagy pánik tör neki. De hogyha az ember kihalna, az egész bolygón az emberiség kihalna, annyi értékes szemét maradna utána, aminek a lebomlási ideje 1 millió évekre mérhető. Azt tudom, igen. Millió évekre. De ezt nem lehet tudni egyébként, hogy már most megint szólok, hogy milyen jellegű az a nagy takarítás. Tehát, hogyha jön 3600 évente, vagy nem lehet tudni pontosan a ciklust, akár a Nibiru, vagy valamelyik bolygó, amelyik vagy a saját tömegvonzásával mozdítja a kontinenseket és szökőárakat, vagy vulkánkitéréseket hoz létre, vagy csak a hold pályának módosításával, az bőven elég szintén a földi változásokhoz, az lehet, hogy pont elég egy akkora nagy takarításra, hogy itt kőkörül nem marad. És lehet, hogy a hőfok meg olyan óriási lesz, hogy ezek a csippek is elégnek, tehát mégsem találkozunk. Tehát elképzelhető, hogy időnként ezt a nagy takarítást mindent eltör a Földről. Azért nincsenek nyomok. Ne nézzél hátra, hát az is leírás egy atomháború. Említést jelent, hogy mondta, hogy nem érti, hogy a háttérhatalom az, hát hogy ők is emberekben vannak, és hát miért támadják magukat is.
lehetőséget. De ha abból indulunk ki, hogy tulajdonképpen volt a Niobe bolygó, meg a Anonikik voltak, és gyakorlatilag ők kreáltak, hogy úgymond minket ilyen élmények vagyunk. Nyilván hagytak itt valakiket, akiket kell, és a tételezzük fel, amit ír a szakirodalom, hogy van ezek a hőnők, akik 50%-ba átváltoztató, meg nem, és túlnyomó részt ebből áll a piramis, akik a háttérhatalmat vezetik, akkor gyakorlatilag érthető, mert nekik úgynevezett a második vagy a harmadik soruk a hőnőknek, illetve a Niobe bolygón élőknek, az a társaságból egy darab, aki itt van a Földön, aki a háttérhatalmat is birtokolja. Hát igen, van... Aki levezetve az egészet, így mondjuk esetleg megértem. Nekem az a furcsa, hogy nincs egy annyi empátia vagy emberség bennük, pedig itt éltek, vagy itt élnek közöttünk. Ez a fajta, nincs értelme. Ha egy ember ilyen, akkor azt mondjuk rá, hogy beteg, vagy szkizofréniás, vagy paranoiás, vagy egyebet, pszichopata, valamit ráadgatunk, valami betegséget. Tehát normál ember így nem tud viselkedni, hogy a halált akarja magának meg. Ez nem ember. Állítólag a csillagközi federációk azok valamilyen módon felügyelik a univerzumban, amíg történnek dolgok, és állítólag olyan szabály van, hogy indoklatlanul nem támadunk meg bolygót, meg ilyeneket. Tehát nem is avatkozunk be. Mondják is, aztán ki tudja, hogy mondják is, hogy beavatkoznak. határőrségen vannak ezek az éjjel, tehát olyan készülékek, amivel tulajdonképpen néha állítólag fel lehetne fedezni, ha a világunk felé néznék vele ilyen csatárkat és köteteket, csak ugye állítólag Magyarországon be van tiltva, hogy ilyen készüléket magánszemélyek megvásárolnak. Igen? Én kérdeznék. Igen, tessék meg, nem Bocsánat. Kérdeznék, hogy a világ mindenségnek a időnkénti nagy mérvű pusztulását mennyi minden előidézheti. Akkor kérdezném még azt, hogy hova soroljuk a vízözönt. Mert én katolikus vagyok, hiszem, de azért tovább is kéne ezt gondolni, mert az sem egy véletlen, csak úgy, hogy Isten bocsájtotta ránk ezt a vízözönt, hanem lehet, hogy ez már itt nem kiszínezve, megmagyarázva, de tudósok nem tudom. Hát a legutolsó vízözön, amely volt 11.500 évvel ezelőtt, amikor megemlítik Noét és az ő családját. Ugyanerről a vízözönről több más iratban is megemlékeznek, és érdekes, hogy meg van említve régebbi vízözön is, ami még volt. Nos, ezt a 11.500 évet én nem tudom hová sorolni, mert nem passzol ezzel a 26.000 évvel, amit én ide az előbb leírtam. Nem találom. De feltételezem, nos, a Sitchinnek, akit említettem, hogy a Nibiru bolygóról származó Anunnakikot, akik leszálltak Mezopotámiába, Babilonba. Ő írt erről, hogy jött egy valamilyen bolygó, már nem emlékszem pontosan melyik bolygó, Marduk vagy más, és az okozott egy óriási ilyen vízözönt. És ők tudták, az Anunnakik tudták, felmentek az űrhajókkal fent, és megvárták azt a pár hónapot, amíg lezajlik, amíg elhúz a Föld mellett az a nagy bolygó, amely okozta ezt. Erre van egy elmélet is. Különben egy olasz geológus, nem emlékszem a nevére, majdnem 10 éve, 8 éve felfedezte, hogy a Föld mélyében vannak vízkamrák, de némelyik akkora, hogy mondjuk 10-szer, mint a Balaton. És úgyhogy 1000 km, 500 km, 2000 km mélyen. Nos, hogy a Bibliában és más helyeken is meg van említve, hogy a víz nem az esővel jött, az igazán nagy víz. Esett az eső, de nem az volt azok, mert kéne essen 1 millió évet, ameddig eléri a Himaláját, ugye? Ez sok idő volna. De lentről jött, ahogy írta, hogy lentről jöttek a vizek. Ez azt jelenti, hogy valami víztartályok, megrepettek, valami megrepesztette azokat a nagy víztartályokat, és kiszivárogtak, és csak az lehetett, de hogy miért mentek vissza, ezt pontosan nem értem. Én hiszek abban, hogy ez a vízözön megtörtént.
Két elmélet van, az egyik ez, amit mondtam, a Sitchin elmélet, hogy egy ilyen bolygó, Marduk vagy másfajta bolygó okozta, mivel közel jött, majdnem a Holdig elért, közel volt relatíve, és emiatt történt a Földön ez a katasztrófa, időjárási katasztrófa, meg geológiai katasztrófa. Másik elmélet azt mondja, hogy valamelyik UFO-faj, nem az Anunnakik, egy másik, direkt okozta ezt valamilyen technológiával. Mert ahogy mondtam, van több olyan UFO-faj, amely nagyon régi. Mindjárt el is magyarázom, hogy miért ilyen régiek. Vagy mielőtt elkezdeném ezt a második fejezetet, tartsunk egy szünetet. Jó, akkor még egy kérdés. Még egy, hogy úgyis tönkrement egy társadalom, egy fejlett társadalom, hogyha a tudatlan nép elszaporodik, a okos meg nem szaporodik tovább. Lásd például, hogy Svédországban betelepítik a fekete afrikaiakat, lehet, hogy Svédország 300 év múlva fekete lesz, és olyan az életszínvonal lesz, mint mondjuk Afrika közelén, hogy nem tartom lehetetlennek. fogják lövöldözni egymást. És ez is okozhat egy ciklikus szakasz. Tehát mikor az okos, a társadalom okos része kipusztul, helyet cserél egy. Igen, ez lehetségesnek tartom. Akkor megint kezdődik előről. De én ilyenkor Pio atyára szavazok, aki azt mondta, hogy Magyarország lesz az az ország a bolygón, ahonnan egy gyönyörű kis madár kirepül. Az a fecske, amely hozza nem pont így mondta, de nagyjából hozza az új időket, a reményt az egész bolygó számára. Igen. A Dalai Láma is azt mondta. Hogy igen, hogy ez egy különleges ország, és remélem, hogy igazuk van. Nagyon remélem. Orvosi kongresszusokon elhangzik, hogy 800 év múlva fehér ember genetikailag lehet, hogy elfűnik a Földről. 800 év múlva. Nem szavazom meg. Nem És egyezek akkor nem lesz Mercedes gyár, meg Porsche, meg stb. És szeretnék valamit mondani egy előző témával kapcsolatban, hogy utána lesz a 12.000 vagy 11.500 évet. A vízözön. Akkor volt a vízözön. Ezt még kiegészíteném azzal, szintén Nemes István könyvében olvastam régebben már, hogy felmérte a Földön nagyon sok olyan kisebb civilizációt, ami különböző szigeteken élt, teljesen elszigetelve a külvilágtól és a fejlettebb országoktól, és legalább 5-10 ilyen kisebb civilizációt sorolt fel, ahol 11.500 évnél tartanak az időszámításban. Na most ez nem lehet érdekes. Szóval gondolkozzunk el, hogyha bárhol volt egy kis törzs, fogalma nincs, hogy körülötteli mekkora a Föld és mekkora élő területek vannak, de élik a kis saját szürke hétköznapjaikat, a fönnállásukat természettel teljesen szinkronban természetesen, és akkor lehet, hogy még az éveket se számolják, mert nincs mihez, mert egyik olyan nap olyan, mint a másik. És akkor egyszer olyan nagy változás történik, hogy lehet, hogy marad a törzsnek a egy. És akkor megpróbálják újra, tehát egyrészt fenntartani önmagukat, a civilizációjukat, azt a kis törzset, azon kívül, és lehet, hogy egy-egy nagy tudású törzsfőnök vagy mágus az éppen kihalt, tehát sokkal kisebb, alacsonyabb szintről, de valahogy mégiscsak felépítik. És van egy olyan dátum, hogy mostantól kezdve elkezdjük számolni a napokat, mert ugye a középkorban is úgy voltak, azért volt annyi időszámítás, miután egységesítette a Gergely pápa, hogy neki Julius Caesar is azért próbálta, mert a legtöbb történetírás csak arról szólt, hogy mit tudom én, akárhanyadik Lipót uralkodásának harmadik évével történt ez. És akkor a másik országban meg hanyadik, mit tudom én, Ferenc vagy István nevezetű királynak akárhanyadik évével, mikor megszületett ez a fia, stb. Tehát nem volt naptár. Na most ott is onnantól kezdve elkezdték számolni az éveket, mert amióta számoljuk, amióta eltelt már 1 év, 5 év, 10 év, mert mindenki tudta, hogy nagyon régebbi időkre vissza sem emlékeztek, mert minek ott nagyon nem is történtek semmik. És gyakorlatilag ez világszinten bizonyítja, hogy akkor történt egy világméretű katasztrófa. Nem csak olyan, mert hallottam ilyet, hogy a vízőzön az csak egy földközi tenger tájékán történt, mert hogy átszakadt a Boszporusz. Tehát azt jelenti, hogy a földközi tenger vize ömlött, vagy a Gibraltar, onnan is olyan elmélet is van, mert olyan is, hogy a földközi tenger, tehát akkor a földközi tenger szintje nagyon alacsony volt, és valamelyik oldalról hirtelen sok víz zúdult be, és az egy helyi vízözőt okozhatott a földközi. Ez is lehetséges egy elméletnek,
de hogyha ez világszinten történt, akkor viszont valami világméretű vízszint emelkedésnek kellett lenni. Ebben van logika, mert a panamai csatorna is ennek a lényege, hogy a hát igen, csendes óceán két különböző szinten van. Más szinten. Ez a lényeg. Hát akkor ez volt az első rész. Akkor egy kis szünetet tartunk. Egyetlen mondatot szeretnék mondani. A magyar embereknek, a magyaroknak hivatásuk van. Én is hiszek ebben. Ezt maximálisan mondom, most is bizsergek, valami van. Ott volt a jégkorszak. Felmérték Lillapüreden ásatásokban, hogy Magyarország tartotta el Európát élelemmel. De gyorsan bevették, nemhogy megtudjuk. És ezért haragszom az összes tanításra, mert meghülyítik az embereket. Ez a céljuk. És a magyar akkor is magyar. Magyar. Nem furcsa. Én így hiszem. Hát, hál' Istennek. Hát most tüntetnek, nem hiszem. Akkor tartsuk be. Igen. Egy 5 perces szünetet, ami ne legyen több mint 15 perc. Folytatjuk a második részével, ami egy kicsit keményebb lesz. Meglátjuk, hogy bírják. Én számítok az önök jó indulatára, hogy ez egy kör. Így sikerült lerajzolnom egy kör. Nagyjából. És én ebben a körben az anyagot szeretném ábrázolni. Hát az anyagban vannak kategóriák, részek, dobozok, és így rajzolnám le a különböző kategóriákat. Tehát ilyen rekeszek vannak, mi emberek szeretünk kategorizálni, még embereket is, hát tárgyakat pláne, úgyhogy el lehet benne képzelni. Ha ez az anyagi világunk, akkor ez durván, ez a távolság, ez, ahogy a tudósok mondják, ez körülbelül 14 milliárd év, fényév. Bocsánat. 14 milliárd fényév ez a távolság. Én szerintem több legalább 5-ször, de mindegy, fogadjuk el, hogy hivatalosan csak 14 milliárd fényéves ez a távolság. Az emberiség, én ide tenném az emberiséget, erre a részre. Hát, valahol így rajzolnám. Egy kis kockával ábrázolnám az emberiséget. Itten. Tehát elindulunk innen az anyagba, az anyag fejlődik, és eljut az emberig. Nekem az a meggyőződésem van, hogy szilárdabb anyag, mint ez, amit most anyagnak nevezünk, mint ez is, nem létezik, mert ha az anyag tovább szilárdul, vagyis sűrűbb lesz, mi történik? Szétbomlik. Ezen épül az atombomba, vagy az atomreaktor. Tehát hiába van egy 115. elem, vagy lesz 125. is. Szétbomlik. Másodpercek alatt nem ér, nem tud megmaradni. A mi anyagi világunkban eddig lehet eljutni. Eddig az anyagi sűrűségig. És mi itt vagyunk, ahogy fejlődött az anyagi világ, innen valahonnan onnan indult, majd elrajzolom, eddig elértünk. És ennél sűrűbb remélem nem lesz, mert néha így is nagyon sűrűnek érzem én is magam, hogy nehezen mozgok, tehát elég, ez bőven elég. Az H2O. Nos, tehát ez az anyag. Tovább is írjam. Itten léteznek anyagi lények, anyagi tárgyak. Egyre sűrűbb, itt ebben a felében egyre halványabb, vékonyabb, átlátszóbb, finomabb, kevésbé sűrű anyag. Tehát ez itt az anyag. Nem tudom, merre ide írok, anyag. Ez az anyag. Nos, az én elképzelésem szerint itt van egy másik világ is, szintén kört szeretnék rajzolni. Ez az energia. Az energia világában is van sokféle energia, és mondjuk úgy, hogy
nem hogy csak feltételezzem, én úgy tudom, hogy vannak lények. Tehát szintén így fel lehet osztani különböző kategóriákra. Ezen kívül létezik még egy birodalom, vagy tér, vagy terület, olyan szépen. Ez pedig az információ. Nos, itt van még egyéb is, mint információ. Szintén így be lehet kategorizálni. És itten is vannak lények. Nehéz elhinni, de itt is vannak lények. Gondoljunk egy számítógép vírusra. Mit csinál a számítógépben? Eszi az információt, ő azzal táplálkozik információval. Szaporodik, tehát él. Az anyagi lények anyagot esznek. Szendvics, alma, hús, egyéb. És iszunk vizet is, ugye? Az energia lények energiát fogyasztanak, az információ lények információt fogyasztanak. Igaz, hogy az anyagban benne van információs meg energia is, mert egy almában mennyi információ van benne, el sem tudjuk képzelni, rengeteg információ, meg energia is, tárolja azt a sok energiát, sőt, ha sokat eszünk belőle, meg is látszik az eredmény. Szóval, és én úgy vélem, hogy egy ilyen fejlődés van az én elképzelésem szerint. És elnézést kérek, hogy ilyen merész dolgokat mondok, de én így képzelem. Nézzék el nekem ezt a dolgot, hogy én itten olyan információs lényeket tudnék lerajzolni, nem is tudom, hogy rajzoljam. A különböző fajta információs lények vannak itten, némelyikük részt vett a továbbfejlesztésben. Van itt elképzelésem szerint egy központi lénycsoport, akit én forrás lénynek nevezek. Ilyen forrás lények. Itten pedig, ahol két világ összeér, az anyag meg az energia. Itt ezeket a központi csoportot építőmestereknek hívom. Ezek transformációs zónák. Veszik az energiát, veszik az anyagot. Aki foglalkozott egy kicsit többet fizikával, az tudja, talán meg is érti, hogy mit jelent E egyenlő MC négyzet, az Einsteini rövid képlet. Persze van annak egy pontosabb, hosszabb képlete. Én örültem, hogy fél évig azt is tudtam, ezt a rövidet is, jó tanáraim voltak. Tehát ugyan, hogy mondjam, ez a matematika ugye, mint az azt, hogy nem foglalkozol vele, úgyhogy már nem tudom, hogy miért, hogy van. Nos, itten érvényes az a képlet, az energia képlete. Fogunk egy adag energiát, elosztjuk a fénysebesség négyzetével, és kapunk egy kevéske anyagot. Megint veszünk egy adag energiát, elosztjuk, és körülbelül így keletkezett az anyagi világ. Azért rajzoltam így, hogy a többi kör kisebb, mert én itt állok, mint ember, és ezt nagyobbnak látom az anyagot. De ez valószínűleg több 100 milliárd éves maga az energia birodalma. Erről nem is merek álmodni, mert ez már időn túl van. Tehát ott már biztos vagyok, hogy az időnek minimum egy teljes dimenziója van, de inkább 3 teljes dimenziója van. Azzal nehéz foglalkozni. Különben az a képlet, amelyik megmutatja, hogy információból hogyan lett energia, amit visszafelé is lehet fordítani, erről DNS István beszél az egyik előadásában, Viva Natura TV-ben, és nagyon bonyolult. Az olyan magas matematika, hogy sose tanultam olyan magas szintű matematikát. Ezt kb. 15 évvel fedezték fel, ezt a képletet, valószínűleg. Hát nem túl rég. Ezt ugye az E egyenlő MC négyzet, ide,
Ezt körülbelül, hát mennyi, 100 éve? 110 éve fedezte fel Einstein? Durván. Nagyjából. Hát az utolsó 110-valahány évben lettek ezek felfedezve. Nos, mi itt vagyunk. Lerajzolok egy sávot. Ugyanezt a dolgot elmondom a Viva Natura TV-nél az interjúban, és a Google-be is meg lehet találni ezt különben. Itt, az én elképzelésem szerint ez egy pozitív terület, a központi terület. Tehát ez mind pozitív. Ez mind pozitív. Itt körbe negatív területek vannak. Tehát, ha nézzük ezt a sávot, ez nekem olyan, mint egy zseblámpának a fénye, egy jobbfajta zseblámpának a fénye, és hozzánk eddig elér. Itten vannak negatív területek, azokat a lényeket, amelyek korábban léteznek, 1 milliárddal, vagy 5-tel, vagy 8-szor, vagy 14 milliárd évvel ezelőtt, mi földön kívülieknek hívjuk, de ezek nagyon régiek. Képzeljük el, hogy most találkozunk egy olyan civilizációval, amely csak 1 milliárd évvel idősebb, mint mi. Hát, nagyon lenyűgözne a technikájuk. Hát még ha csak 1 millió évvel volna előttünk, már az is nagy dolog. Nos, tehát itt vannak különböző ufók, negatív ufók, pozitív ufók, megint negatív ufók. Tehát körülöttünk ezt valahogy térben lehetne elképzelni. Itten negatív energiaufók és pozitív energiaufók. Ezekkel a pozitív energiaufókkal, vagy földön kívüliekkel, UFO-nak mondjuk, találkozott Stephen Greer. Ha beírjuk az internetre Stephen Greer, magyarul is van egy ilyen filmje, hogy Sirius a címe, a filmnek a címe. És abban beszél ezekről a lényekről. Különben itt is volt egy előadás, a múlt héten, azt hiszem, egy Szeged környéki ember hozott ilyen fényképeket és bizonyítékokat az energiaufók létezésére. Már nem emlékszem a nevére. De vagy másfél éve érdekes dolgokat mondott, és mondjuk megerősítem őt ebben, hogy vannak ilyen lények, intelligens lények, akarattal, tudattal. Szintén léteznek ilyen lények. Nos, most egy furcsa dolog van, mert az én elképzelésemben itten van egy, hát hogy mondjam, ki merem mondani, egy nagyobb lény, amely olyan, mint egy Isten, akár egy teremtő Istennek is nevezhető. A forrás lény elnevezést Abraham Esther Hicks-től kölcsönöztem ezt az elnevezést. Az építőmesterek elnevezés nyugati típusú tanakból elhető fel, nyugati típusú spirituális tanakból. Ez az elnevezés, hogy építőmesterek. Tehát összeállt pár ezer UFO-faj, akik itt laknak, ide valósiak, akik úgymond kétlakiak, tehát tudnak itt is lenni, meg ott is lenni, és rájuk lett bízva az, hogy megalkossák az anyagvilágát. Nem tudom érteni, ilyen sok negatív terület, de hát így alakult. Nos, mi itt vagyunk, és szövetséget köthetünk olyan lényekkel, akik itt élnek. Ezen a vonalon, ezen a pozitív vonalon. Vagy szövetséget köthetünk olyanokkal, akik a negatív vonalon vannak. Lehet, hogy az is 1 milliárd évvel, vagy 5 milliárd évvel idősebb, mint mi, anyagi UFO, bele is köthetünk szövetséget, valamit kér. A pozitív lényeknek az egyik jellemzője, ahogy több helyen le van írva, hogy nem kérnek semmit cserébe. Tehát kérünk tőle valamit, egy pozitív lénytől, és nem azt mondja, hogy na, akkor te ezzel meg azzal fogsz fizetni neki. Nem.
egyszerűen végrehajtja a pozitív cselekedetet. Nos, van pár kellemetlen dolog itt, nem csak negatív vonalak léteznek. Ahogy mondtam, itten mi emberek, köztünk vannak háttérhatalom, meg relatíve negatív emberek is vannak. És nekünk ilyen szövetségünk van, a negatív területen van a szövetségünk. Kívül esnek ezen a pozitív területen, teljesen kívül esnek a pozitív területen. És hogy nekünk lehet itten szövetségünk, mondjuk emelkedett mesterekkel, vagy olyan ufókkal, leádiak, vagy más nevük lehet, nem tudom mi a nevük. Meg lehetnek energia lények, amiket Stephen Greer lefilmezett, vagy angyalokkal, akik főleg ezen a területen lakoznak. Úgy a negatív lényeknek is van. És lehet, hogy eljön innen egy lény hozzánk, ezt nem úgy képzeljük, hogy egy lény, egy gondolat, nem, az egy sokkal bonyolultabb, mint egy komplex számítógép program. Az egy információ csomag. És ő, mint lény, létezik. És akarata van, és öntudata. Amennyiben akar uralkodni rajtunk, szüksége lesz itteni szövetségesekre, meg az emberen belüli szövetségesekre, a háttérhatalomra, meg rosszindulatú emberekre. Nos, hogy ez honnan ered? Elnézést kérek, most egy olyan téma következik, tehát olyasmit fogok megemlíteni, ami kicsit kényesebb. Itt van egy terület, amely már tiszta spiritualitás, öntudat. Ezt lehetne nevezni mondjuk Öregistennek. Én másképp nevezem. És itten van egy még régebbi terület. Ez egy fekete terület itten. Nos, különböző vallások különbözőképpen nevezik Istent. Nekem nagyon tetszik a Brahma, vagy Brahma, úgy írják Brahma, ez az elnevezés. Ez lenne az a fekete terület, ahonnan az Isten úgymond kiveszi azokat a dolgokat, amiket ő létrehoz. A fekete semmiből. Egyesek fekete tűznek nevezik. Tehát az öreg Isten kiveszi ezeket a tárgyakat innen, vagy amit ő majd megteremt. Az én elképzelésemben az van, hogy innen indult a teremtés. Akit érdekel az indiai védikus irodalom, vagy másfajta szentirodalom, azt elolvashatja részletesebben. Nekem ez a lényeg, hogy van ez, mint egy zseblámpa. Ezt a fényt én fénynek nevezem. Abraham Hicks úgy nevezi, hogy örvény vagy örvénylés. Tehát, hogy örvénylik a fény, jön felé. És ezen érkezik valami hozzá, érkezik tudatosság, szeretet, spiritualitás, boldogság érkezik hozzá az öreg Istentől. Igen, ez lenne ennek a lényege. Nos, találkoztam egy mesterrel, nem hatalmazott fel, hogy kimondhassam a nevét, P-vel kezdődik a neve. Ő azt mondta, hogy itt ennek az öreg Istennek 75 dimenziója van. És az az érdekes, hogy most egy olyasmi történik, ami eddig még sose volt. Soha nem volt olyan, hogy az Isten megduplázta volna a dimenziói számát. Hogy 75-ből legyen 150. Nos, ha ez a dolog létrejön, hogy megduplázódik, tehát nagyobb lesz, akkor ez mint hullám, vagy mint hullámsorozat elér hozzánk is. Megduplázódik. Akkor nem 3 térdimenziónk lesz, hanem 6. És az idő is nem fél lesz, nem csak egy irányba fog telni,
hanem visszafele is megfordíthatjuk az időt. Hát ez 6+1 dimenziónk. Nos, ha ez egyből jön, ez nagy baj. Ez óriási baj, mert ugye még a 4. dimenziót is nagyon nehezen tudjuk felfogni. Nagyon. Szóval a 5-et, a 6-ról ne is beszéljünk, az teljes kudarc. Fel lehet erre készülni. Nos, azt mondja ez a P mester, hogy ez fog most következni. Tehát eldöntötte az öregisten, akit én Bromának nevezek, eldöntötte, hogy megduplázza a dimenzióit, tehát megnő az egész univerzum. És erre szükség van. Miért volt szükség különben az emberiség létrehozására? Innen kiterjed, mint spiritualitás, ide is írom. Ez egy nem fizikai terület, ugyanúgy, mint az információ sem annyira anyagi. Spiritualitás. Itt van. Ez különben az okok birodalma is. Tehát azért kellett neki, mert így terjeszkedik. Én úgy képzelem el, hogy Isten tanul. Nincs egyszerre kész, valaki megalkotta, betette a dobozba, ott van. Nem így van. Hanem Isten fejlődik. És úgy fejlődik, hogy fejlődött és fejlődik, és folyamatosan, hogy megalkotta ezeket a világokat. Információt, energiát, anyagot. És az anyagban nem tudunk tovább menni. Kész, ahogy mondtam, bomlik az anyag. Ha sűrűbbé tesszük, uránium, plutónium bomlik. Nem tud megállni. Tehát nem tud az anyagba tovább terjeszkedni. Ezért egy másfajta terjeszkedést választott, a duplázódást. Valahogy így. Nem tudom pontosan, hogy fog történni, persze honnan tudnám, de valami lesz. Itt vannak ezek a transformációs területek, ahol átalakul, ahogy mondtam, információból lesz energia, energiából lesz anyag. Sok olyan gyakorlat van és tan, amelyik azzal foglalkozik, hogy legyen meg egy információnk, egy gondolatunk, és azt hozzuk le az anyagi világba. Ezt úgy mondjuk, hogy materializálás, vagy manifestálás, Theta Healingben manifestálásnak nevezik, más helyen materializálás, kifejlesztés, ugyanazt jelenti. Ez ugyanarra vonatkozik. Néha ez a materializálás olyan gyorsan történik, hogy az energiát átugorja, tehát innen jön valahonnan a gondolat, és egyből ide érkezik. Sőt, időparadoxon is létezik, és néha még azelőtt megtörténik az a dolog, mielőtt én el akarnám érni. Nagyon fura. Nagyon fura, nekünk fura, hogy az időnek ilyen fura a szerkezete. Más lényeknek nem annyira furcsa. Tehát ahogy mondtam, ezek a lények itten visszafele megyünk, egyre halványabbak. Emlékszünk, hogy ha látták az interneten a táltas barlangról szóló videókat, vagy olvasták a könyvet, hogy ottan Móricz János találkozott olyan lényekkel, akik halványabbak, finomabbak, átlátszóbbak, mint mi. És különben a bizonyos tibeti szent könyvekben is megvan ez említve, hogy léteznek ilyen lények. És hát elég, mondjuk, hogy relatíve tilos velük érintkezni. Akár halálos is lehet számolni. Tehát többfajta dokumentum támasztja alá azt, hogy léteznek ilyen lények. Tehát besűrűsödések vannak. Innen elindult 75 dimenzió, mire ideért 3,5 maradt. Remélem, hogy nem fog tovább csökkenni, ha bár egyesek azt mondják, hogy el lehet 2,5 dimenziót is. Tehát, hogy egy civilizáció úgy létezik, mint egy papírlap. Ez nekem egy kicsit fura. Nem tartom abszolút lehetetlennek, de furcsa. Nos, még egy pár dolgot itt. Amikor az Öregisten teremtette ezt a részt, van egy olyan elmélet, ami megtalálható az indiai iratokban, hogy tulajdonképpen nem egy
információs területet teremtett, hanem többet, és mellettünk van 1-2 erre, és 1-2 ebbe az irányba. Mi a középen vagyunk. És ezek olyasmivel különböznek, ami matematikailag értelmezhető, tehát mondjuk a pi szám, a 3,14 mit tudom mennyi, az a 20. a nulla után, ugye a vesző után a 20. szám az más, nem 7-es, hanem mondjuk 5-ös. És attól más lesz az egész univerzumok szerkezete. Így például az egyik ilyen univerzum, nem rajzolom, mert itt el lehet képzelni, van egy ilyen univerzum, amely minkkel szomszédos, ahonnan minket meglátogattak lények, és sőt, lehet, hogy most is meglátogatnak. Az egyik jellemzőjük az, hogy otthon a tűz hideg. Abszolút hideg. Tehát úgy érte, hogy nem éri el mondjuk az 50 fokot, tehát onnan veszek egy ottani gyufát, itt nem fog égni, itt egy száraz papírlapot nem tudok azzal a fajta tűzzel meggyújtani. És ha jön egy ilyen látogató, akkor nálunk nem fog meg tudni gyújtani egy papírlapot, egy fadalapot sem. Érdekes elképzelés. Nos, ahogy említettem, vannak ezek az energia lények, és információ lények, anyagi lények. A negatív vonal, fent is mutathatom, hogy lent is, körülöttünk vannak, erre épülnek. Lehet, hogy innen indult, valószínűleg innen indult. Ha egy ilyen lénnyel találkozunk, egy ilyen gondolati lénnyel, akár pozitív, akár negatív, Istennek fog tetszeni. Most képzeljük el, találkozunk egy lénnyel, lehet nem is muszáj innen legyen, csak innen, azt elolvassa a gondolatainkat, leolvas minket, látja az auránkat, a betegségeinket, leolvassa az egész memóriánkat, sőt, visszamehet, hogy oda, hogy a dédapámnak ezen a napon, mit tudom, hányadikán, mit evett ő délbe. Tehát rengeteg információhoz hozzáférnek, és átadják az információt ezeknek utána ide megy. Tehát ha mondjuk én célkeresztben vagyok a HD hatalom által, abszolút mindent fognak tudni rólam. És mivel hogy az idővonalakat tudják manipulálni, gondolom hallottak a Mandela effektusról, tudják változtatni, mint én forgatom egy könyvnek alapjait. Olyan gyorsan, sőt, ez másodpercekbe telik nekünk. Egy másodperc, egy variáció, egy másodperc, egy variáció. Hogy adjak egy példát. Itt van egy lista. Mondjuk ez a múlt évi bevételek, kiadások listája. Meg. És elkezdem összeadni. Ahányszor összeadom, annyiszor kapok különböző eredményt. Mindig módosítanak valamit, hogy május hónapban múlt évben mennyi volt, hogy decemberben mennyi volt ez, az. Képesek megcsinálni azt, hogy ha bár lehet én 10 órát rászállnak számítógéppel is, mindig más-más eredményt hoz ki. Ez egyfajta fegyver a kezükben. Persze egyedül a háttérhatalom ezt nem tudja megcsinálni, csak ilyen lények segítségével, de, ahogy mondtam, nekünk is vannak szövetségeseink. Őrangyalaink, emelkedett mesterek, jóindulatú ufók. Azt ajánlom, hogy mindenki keresse meg az ő saját szövetségesét, saját őrangyalát, esetleg Magyarország őrangyalát is meg lehet. Nos, nagyon fontos, hogy ezek a lények energiát esznek. És nagyon könnyű termelni energiát nekünk, embereknek. Amikor érzek valamit, akkor energiát termelek. Ha boldog vagyok, pozitív energiát termelek. Ha örülök, pozitív energiát termelek. Ha depressziós vagyok, ha rosszul érzem magam, ha megütöm a bokámat, már negatív energiát termelek. És ezek a lények rám telepszenek, ők és a házi állataik, na az is van nekük, és szívnak abból az energiából. Tehát amikor én negatív energiát bocsátok ki, akkor ezeket éltetem, a negatív vonalat. Amikor pozitív energiát bocsátok ki, öröm, életöröm, vidámság, akkor ezeket éltetem, ezeket a lényeket tartom fenn. Tehát ezért javaslom, hogy próbáljunk inkább mosolyogni, mint szomorúak lenni, ha jót akarunk magunknak. Nos, egy eléggé fura dolog, nem tudom honnan tudta Adi Endre, biztos ezt a rajzot nem látta. Biztos emlékeznek, van neki az egyik versen az, hogy disznófájú nagy urak.
lehetségesnek tartom, hogy létezik egy ilyen faj valahol, disznófejjel. Azt is lehetségesnek, sőt valószínűleg tartom, hogy ezeknek Magyarországon vannak föld alatti bázisaik. Lehet, hogy van fára mászó disznó-majom katonájuk is. Amit tudok erről, hogy nem olyan merészek. Egy átlagos magyar honvéd katona a bátorságával bármikor legyőzheti egy szuperül felszerelt, 10 millió éves felszereltséggel bíró disznófejű katonát. Tehát fontos, hogy szenvedjünk ezeknek a lényeknek. Ezeknek a negatív lényeknek nagyon fontos, hogy mi szenvedjünk. És mindent megtesznek érte, és visszamennek időbe. Visszamennek a dédapám dédapjához is. Ha ők megtudják, hogy én tartok egy ilyen leleplező előadást 2018-ban, akkor visszamennek, meg könnyű nekünk, hogy milyen, csak mintha lapoznának egy könyvre, és újraírják, kiradírozzák, azt újraírják a történetet. És annyi kellemetlenséget csinálnak, visszamenve, amennyit csak tudnak. Tehát, hogy már a dédapám dédapja is, már ő szenvedjen és örökítsen át nekem rengeteg szenvedést, hogy én ne jussak el ehhez a gondolathoz, ehhez a gondolatmenethez. Nem mondom, hogy csoda, hogy eddig eljutottam, de azért kis büszkeség számomra. Dolgoztam ezen elég sokat. Nos, amit javasolok én, van 3 út, hogy mondjuk, amit én úgy nevezek, hogy felemelkedés. Említettem a legelején, hogy vannak ezek a spirális, van ez a ciklikus aratás, vannak a spirálok, ahogy élünk az időben. És ahhoz, hogy eltávolodjunk attól a régi fajta keréknyomtól, több út lehetséges, egyéni meg közösségekben, kisebb-nagyobb közösségekben. Van egy ilyen, talán a legcsodálatosabb, az a bátor kreatívak, akik kitalálnak új dolgokat és megélik. Lehet, hogy gumikötélen ugranak le, vagy kitalálnak egy egészen újfajta mobilt. Én egy újfajta gombás szendvicset találtam fel, erre is büszke vagyok. Ennyire tellek. Na, van egy másik út, azt mondja, hogy a szeretet és a jótékonyság, a jó tevékenység útja. Na, ez az út az, ami tetszik az Istennek, az öreg Istennek. Az nagyon. Tehát a szeretet útja. Nem mindenki képes erre, főleg a férfiaknál ez egy kicsit nehézkes, sem megy, de nehézen. Van egy ilyen út is, amit szintén javaslok, és amit én gyakorolok, az önmegismerés. Leül az ember, és elmélkedik, ha tud meditálni, ha tud befizet egy meditáló táborba, vagy tanfolyamra, hanem akkor vesz egy nagyobb zacskó szatit, meg 3 sört, és neki áll elmélkedni. Így is lehet. Ez is. Nos, tudni kell, hogy a háttérhatalomnak vannak hálózatai, van hazugság rétegek. Nem hiába említik sok helyen, hogy a hazugság fájtlai, és nem egy réteg van, hogy félrehúzzuk, vagy a szél félrelibent. Nem, lehet, hogy 10 van, vagy több. Ahogy mondtam az első részben, hogy remélem, hogy lesz, sőt, én úgy tudom, hogy ez egy globális, tehát az egész bolygóra kiterjedő esemény lesz, amikor rengeteg helyen fellibben a fátyol. És ha az ember eldönti, hogy meg akar szabadulni, ki akar szabadulni ebből a nyomorúságból, az elnyomásból, amiben tartanak a háttérhatalom és más negatív ufók, akkor hajrá! Különben, mikor visszamegyünk Isten felé, akkor kaphatunk plusz dimenziót. Visszamegyünk egy kicsit, már itt van valahol a 4. dimenzió, sőt lehet, hogy erre egy kicsit már 5., 6. dimenzió, és a dimenziókkal képességek járnak. Van egy plusz dimenzió, az nem csak annyi van, hogy tudok előre menni meg hátra, hanem van tisztánlátás, auralátás, levitáció, gyógyítás, távgyógyítás, és így tovább. Ilyen képességeket nyerhetünk. Persze, ezeket a képességeket megadhatják a negatívak is. Ráteszik szépen a porogra, a csalit, azt lehet, hogy bekapom.
történhet ilyen is, és van is ilyen eset, hogy az embert úgymond létre csalják, hogy azt hiszi, hogy jót cselekszik, meggyógyít valaki, és az egészből egy óriás nagy elfordulás lesz. Nos, az egyik legfontosabb dolog, én szerintem, amit akart az öreg Isten, akit én Brahmának nevezek, amit ő akart, az az, hogy az anyagba terjeszkedjen, és találjon tükröt. Tehát legyen olyan ember, aki őt visszatükrözi az elmével, meg a szívével, tehát megérti Isten. És azt mondom, én amellett foglalok állást, hogy úgymond engedjük be a szívünkben, még az elménkbe az Istent. Így mondja, különben ugye aláírva is Magyarország enged, hogy benned éljek tovább. Engedjük meg szerintem. Ez egy jó ötlet. Nos, egyebek között én úgy gondolom, hogy mi biológiai lények vagyunk. Nem tisztán energetikai, nem információs lények, nem számítógépek. Biológiai lények. Biológiai dolgokat eszünk, remélem. És vagy igyekszünk. És én a biológiát támogatom. Nem támogatom sem a mesterséges intelligenciát, sem azt, hogy energiaként létezzünk, sem azt, hogy szellemé váljunk. Nem, maradjunk meg anyagba. Az anyagnak megvan a saját sok-sok jó tulajdonsága. És szerintem nem hiába teremtett minket a fennvaló, az Isten, hanem ebből a célból, hogy éljük meg az anyagot. Így tudja megélni az Isten az anyagot, általunk tudja megtapasztalni. Különben az evolúció és a teremtés kiegészítik egymást. Sokan mondják, hogy vagy Darwin, vagy a kreacionisták, vagy Isten van. Tehát vagy evolúció van, vagy Isten. Nem. Mikor Isten megteremt valamit, megengedi, hogy utána a saját törvényei szerint, vagy akarata szerint élje az életét, fejlődjön. Mert amikor valami létrejön, majdnem, hát én úgy tudom, hogy bármilyen szinten, az egy önmegvalósítás felett törekszik, a saját útját akarja járni az életbe. Én megszületek, egy idő után, mikor elkerülök anyám szoknyája mellől, már a saját utamat akarom járni. És ez csak fokozódik. Nos, ez lett volna a lényege ennek, az egész elméletnek, hogy tehát fogunk kapni, hullámként fog minket érni innen többfajta evolúciós fejlődési hullám, és megduplázódik majd megduplázódnak a dimenzióink. És erre fel kell készüljünk, ki kell használjunk minden kis lehetőséget. Tehát ha van egy kicsi lehetőség, hogy gyakoroljunk valakivel, akár telepátiát, telekineziát, bármit, ilyen furcsa dolgokat, álljunk neki csinálni. Hogy ne érjen majd úgy, hogy egyből rám zuhan. Nem fogjuk kibírni. Még így is nehéz. Ha mondjuk havonta történik egy csoda, hát azt valahogy lenyeljük. De ha naponta 100 csoda történik, az már kemény dolog. Még hogyha jó csodákra is gondolunk, abszolút csak jókra. Akkor is nehéz. Adnék néhány ötletet mondjuk filmekre, vagy említettem már, hogy vannak jó filmek, amit javaslok. Ugye gondolom mindenki látta a Matrixot, vagy Ég és Föld között, vagy Lakott szigetet, vagy Lucit, meg másokat. Érdemes ezeket nézni, vagy olvasni olyan könyveket, amiket Deepak Chopra írt, vagy Greg Braden, Mikhail Kremelny, aki volt itt említve a tiltott régészet, vagy esetleg David I. Kerik Van Daniken, de eljön ide Miskolci László, ő is tud mondani egy pár jó könyvet. Nemrég fedeztem fel különben Miskolci Lászlót, és nagyon meg vagyok vele elégedve, hogy látja a dolgokat. Nagyon sok mindenbe egyet tudok érteni vele. Nem mindenbe, de azért sok mindenbe. És ugye itt járt Sami Osmanagics. Nem tudom, írt-e könyvet már, hogy megvan-e magyarul a könyve? De van? Na, azt is érdemes olvasni. Akkor volt ez a... Mindegy, egy nő írt egy könyvet a Tártos barlangról.
Golenya Ágnes. Golenya, igen. A fura név ez a Golenya nekem. És nagy szép könyv, nem tudom, hol lehet megszerezni, de érdemes elolvasni. Így mondom, még Klaus Dona említhetem. Nos, az Erre Lorgent említettem a Cupido sötét oldalával. Ez is egy támadás volt, ami innen érkezik, hogy minket megtévesszen. Azt higgyük, hogy mondjuk vonzódunk valakihez, vagy szerelemben vagyunk vele, és közben lehet egy hibridizációs program, ami fentről jön, indukál. Olyan kis készüléket, amely az embereket befolyásolja, láttam, ahogy mondtam, a neve Pore, pár millió forintért meg lehet rendelni, egy jobb laptoppal működik, és egy embert, egy közösséget, egy utcát, egy várost, vagy ha nagyobb adók vannak, akkor majdnem egy fél megyét be lehet folyásolni. Mondjuk, ha én boltos lennék, akkor tessék ellátogatni az én zöldséges boltomba. Ez a zöldséges bolt a legjobb a környéken, ez a legjobb minőség. És egy idő után észrevenném, hogy jönnek az emberek, ha ezt sugároznám ki. Subliminális, úgynevezett rejtett adásba. És ezt csinálják, nem most fedezték fel. Ez a készülék lehet, hogy csak 10 éves, de a rejtett nagyon halk üzeneteket már 70-80 éve felfedezték. Igen, a reklámokból szoktak ilyesmit beletenni. Nos, még egy valami maradt ki, egy vonat. Szóval ez a vonal maradt ki. Erre jön ez a fejlődés. Ez a fejlődés iránya. És mi úgy gondoljuk, hogy mi emberek úgy szoktunk beszélni, fent van az Isten az égben. Tehát, ha Isten annyit fáradozott, hogy minket megteremtsen, nem lehetünk mindent a mocsárba. Szerintem Isten nagyon is büszke erre a teremtményre, ami mi vagyunk. Van rajtunk, amit javítani, rengeteg. De azért ez is egy eredmény. Sőt, én úgy gondolom, hogy egyáltalán nem célja az öreg Istennek, hogy megsemmisítse ezt az univerzumot. Átalakítások lesznek, valószínűleg, sőt, nagy átalakítások lesznek, de nem elpusztítás. Én nem mellett állok, ebben hiszek. És tehát több mindent és kicsit másképpen elmagyarázva lehet megtalálni a Viva Naturánál, akár az eszébe, amit írtam, akár a kis interjúban, amit készített az írásokban, a 3 kérdésben Horányi Ágnes, akár abban a hosszabb, majd 1 órás interjúban, amit készített velem Jakab István. És köszönöm a figyelmüket, ez lett volna. Ha vannak kérdések, hát igyekszem válaszolni. Igen. Nem lett kérdésem. Nemrég halt meg Stephen Hawking, az a kabinetoló szépen, atomfizikus és elméleti tudós volt. Különösebben nem ismerem a munkásságát, de a Kossuth Rádió volt róla egy műsor, és ami megragadt bennem, ő egy ateista ember volt különben, és az ő kutatása szerint volt egy start pont, amikor az energia és az anyag beindult, és ezt a startpontot valakinek el kellett, hogy indítsa. Ő nem mondta, hogy az Isten volt az, aki kiadta a parancsot, hogy most... Tehát a startpont előtt nem volt például idő sem. Anyag sem volt, idő, semmi nem volt, de valakinek meg kellett indítani ezt a folyamatot. Tehát az a kör, amit ön felrajzolt, az ő szerintem a két, az energia meg az anyagkör az egyben lenne, igen. És az érintőjén lenne az a pont, az információnak a pontja. Igen. Nem, ott az információban van egy pont. Nem, a közepén. Középen. És oda kéne eltolni az anyag meg
az energia pontot. Tehát a két kör egybe lenne. A spiritualitás az is onnan indulna, szerintem az ő elképzelése szerint. Az anyag keletkezéséről, meg az az elgondolás, és azt tanuljuk, hogy volt egy ősrobbanás. Az ősrobbanáskor keletkezett mindez, és napjainkban is vannak olyan csillagok, amik a fekete lyukformában koncentrálódik az anyag, és utána felrobban, szupernova formájában, amikor is az elektronok, hát akkor keletkeznek az anyagok, ugyanis a hidrogén az egy elektron, oxigén 2 elektron, a szén az 4, körülbelül. És minél nagyobb nyomás és energia kap az anyag, annál több elektron kerül a pályára. Tehát az ember nem tud előállítani hidrogénből oxigént, mert ahhoz olyan nagy energia és hőmérséklet kell, hogy ezt jelenlegi tudomány szerint nem tudjuk megcsinálni. Már kísérletet folytatnak. És az atombombának is az a lényege, hogy az urán, a 285 vagy mennyi a periódikus rendszer? 238. 238, és mikor lejjebb kerül egy elektron, akkor energia szabadul fel, hogy abból van az atom. Hát amit ön felrajzolt körök, azok valójában jogosak, hogy úgy mondjam. Igen. Csak mondjuk Hawking szerint az anyag meg az energia egyben van az a két kör. Most megemlítenék itt valamit. Nem pontig és nem körökkel, kicsit másképpen voltak régi ábrázolások. És megint visszatérek a régi írásokhoz, a védákhoz. Ott, ha elkezdjük bogarászni, 10 000 kört is fel lehetne rajzolni. Minek annyit? Sőt, a fordítatja is igazol, nyugati típusú gondolkodásban van olyan, hogy mindent egy körben rajzolnak. Az túl rövid, annyira koncentrált, hogy nem érthető. Így az 5 kört, az könnyű felfogni. Így látványos, úgymond, hogy át lehet látni ezt az 5 kört, meg lehet érteni. És én remélem, hogy a hipotézist ezt majd felkarolják többen is, és dolgoznak rajta, akár térképnek is lehet használni, mert ha majd ide behelyettesítik a különböző fajta ismert, vagy még nem ismert idegen lényeket, akkor már egy komoly térképpel fogunk rendelkezni. Igen. Meg mondott egy műszert, vagy eszközt, amivel lehet manipulálni az embereket. Igen. Létezik olyan készülék, tehát biztos mindenki látott már hőkamerát. Sötétben állatokat lehet nézni vele, meg a testnek a felszínét is lehet, hogy hol magasabb a hőmérséklet. Ennek a lényege, ennek az eszköznek olyan, mint egy emelkészülék, ráteszik a koponyára, és a hőmérsékletét az agy, mikor működik, akkor más a hőfoka. Tehát mikor hazudik valaki, tilos felhasználni hazugságvizsgálónak, mert egyértelműen kimutatja, hogyha valaki hazudik, azok a sejteknek a hőmérséklete magasabb. Tehát az intenzívebben dolgozik a hazugság sejt az agyban, és az más színben. És be is mutatták, hogy egy koponyára rátették ezt a szerkezetet, és állandóan más színben voltak azok az agyközpontok, ahol az aktív, tehát akik dolgoztak sejtek, azok magasabb a hőmérsékletük. Mint egy számítógépben, és a processzornak az a része, ahol dolgozik a processzor, ott nagyobb hő fejlődik. Azért is kell hűteni a számítógépet, mert hogyha nagyon dolgozik, a tranzisztorok mikor kapcsoltatnak, akkor hő fejlődik. Megemlíteni itten még egy tény, az, hogy biztos vagyok, hogy az agyunkban, vagy az elménkben, ahogy gondoljuk, blokkok vannak amiket nem mi helyeztünk, sőt egy részét nem is a társadalom vagy a szüleink helyezte be, ahogy a Theta Healing feltételezi, hanem van olyan blokk is, amit a háttérhatalom vagy a háttérhatalommal együtt dolgozó UFO-k helyeztek bele.
És amikor például én rájöttem, hogy ez a fejlődés iránya. Az agyam egy része el tudta képzelni, másik része nem, és nem tudtam, hogy mi az igazság. Gondoltam, hogy itt nagy baj lesz az emeleten, de hát aztán végül csak megoldottam a dolgot. De sok embernek vannak ilyen blokkjai. Tudósokról is tudok, akik valamit felfedeztek, vagy megálmodták, vagy véletlenül, teljesen véletlenül rájöttek valamire, és el se tudták hinni, és mikor, mert nem volt normális dolog, mint a kvantumfizika, abszolút nem normális, nekem legalábbis. És akkor az illető megpróbál, dolgozik 5-10 évet, hogy bebizonyítsa, ha bebizonyítja, az a baj, ha nem bizonyítja be, az a baj. Elmegyógyintézetbe is került ember, aki felfedezett olyasmit, amit az agya egy részével bebizonyította, másik agy része nem hitte el, hogy ez igaz. Történnek ilyenek. Tehát vannak bennünk blokkok, és vannak emberek, akikben bizonyos típusú blokkok vannak, hogy nem engedi meg, hogy erről gondolkodjunk, nem engedi meg esetleg a filozófiát, vagy nem engedi meg a vallást, vagy nem engedi meg a szeretetet. Egy csomó minden. Van ilyen. Még egy dolgot elfelejtettem mondani, hogy az öreg Isten, amikor felénk ugye küldi ezt a sok jót, feltételezi, hogy mi őt fogjuk tudni tükrözni az elménkkel, meg a szívünkkel. A férfiak általában az agyukat, az elménket szeretik használni, a nők inkább a szívüket szeretik használni, végül ugyanoda jutnak el. Férfiak is, nők is. És lesz egy harmadik fázis, amikor magunkba engedjük teljesen Istent, és az egész testünkbe jelen lesz, nem csak két apró helyen, hanem egész testünkbe. Ez egy magasabb szint. Kevés ember lépte meg eddig, nagyon kevés. Ők mondjuk csodákra képesek, akik ezt sikerült. Kérdés még? Egy észrevételem volna még a rajzzal kapcsolatban, ahogy alakult ki ez a második, majd harmadik kör az információval. Én matematikus lévén szeretem az elméletet, és ahogy elmondta, a különböző anyagi lényeket, azokat tudjuk. Energia lényekről is tudunk, és érdekes volt számomra az információ lények, tehát a számítógépes vírusok létezése, és arra vezettem vissza, és ezután arra gondoltam, hogy valójában annak az információkörnek nem az anyag és energiakörön belül kellene lenni. Mindjárt elmondom miért. Információ lény úgy, mint úgy önmagában leteszek az asztalra egy számítógépes vírust, az elképzelhetetlen. Kell hozzá az anyag, hogy egy gépben legyen, és az se fog működni, ha kidobjuk a mélytelepre, hanem energiát kell, hogy tegyünk, azzal megtápláljuk, és egy működő számítógépen már tud élni. A kettő közül bármelyik nincs, akkor az információ lény ez nem létezik. Tehát én szerintem az anyag és energián körön belül kéne volna helyezni az információ lényt. De ezt tudom, hogy én is volt már több olyan rajz, hogy próbáltam egyik irányba megközelíteni, akkor a másikat nem tudtam hova rajzolni, a másikat, akkor meg ezt nem tudtam hova rajzolni. Tehát végül is nem lehet soha tökéletes, illetve minden rajz csak egy bizonyos megvilágításból mutatja meg a valóságot, de ez is egy irányra lehetne esetleg a tovább gondolásnak. Mondjuk ugye egy szegényes ábra, vagy ábrának az ábrája volna, és ami meghaladja a mi gondolkodásunkat, akár a kvantumfizika is, meg egyéb is meg tudja haladni ezt, az megengedi, hogy létezzék úgynevezett szabad információ, vagy szabad energia. Annyira szabad, hogy nem tudjuk anyaghoz kötni sehogy sem. Más dimenziókban van az. Tehát amikor itt van mondjuk 65 dimenzió, akkor nyugodtan elfér az információ is. Igen? Még az információban még a DNS molekulát is beletennénk. Ugyanis valamelyik előadáson volt az, hogy a DNS-nek 10⁻30-a körülbelül ilyen variáció rendelkezik, amiben, és a DNS benne van a muslicától kezdve bennünk is, és a 10⁻30 variációnak a 80%-a az közös a muslicával. Igen. Az enyém biztosan, mert szeretem a bort. Közös érdeklődés. Lettem itt az információs gömbbe, gyakorlatilag mindennek megvan a lenyomata.
nagyon az égidőkben, akkor gyakorlatilag ez egy úgynevezett, szóval mondjuk egy mátrixnak is megfelel. Igen, de információs mátrix. Igen. Különben Platon fedezte fel. Platon jött erre rá 2200 évvel ezelőtt. Ő az ideák otthonának nevezte ezt a területet, az információt. Ideák otthona. Tehát innen jön minden idő. Különben több későbbi filozófus foglalkozott ezzel, Kant, Hegel és mások is, de a Platon indította el ezt a gondolatmenetet. Még egy észrevétel esetleg, hogyha lehetne, ez a rajz az nagyon jó egyébként. Tehát ez az 5 karika, ez végül is 9. Rudolf Steiner 120 évvel ezelőtt a 9 karikát rajzolta, a szellem ember van ugye az elején, és akkor szépen az anyag, amiben benne van az élet lényegében. Tehát az a kis kocka a végén, amit négyzet, bocsánat, itt matematikusok is vannak, igen. Ez nem egy kocka egyébként. Az az ember, ugye? Emberiség. Emberiség. Mert tehát az a csatorna, hogy az Istenig, tehát mindenki oda akar jutni, akár tudja, akár nem. Mert amikor szegény Hawkins meghalt, valószínűleg ő is utolsó gondolat ez lehetett, hogy oda kéne menni, ha addig nem jutott ilyen eszébe. Tehát ez az ábra ezért is jó, mert azt is mutatja, hogy végülis az út az oda van kikövezve. Ami érdekesség, hogy ugye az egyházak, meg különböző ilyen tudományok kisajátítják maguknak ezt a szerepet, hogy csak ő rajtuk keresztül lehet a bejutni, meg Jézuson keresztül. Tehát ők, akik bezavarnak ebben az útba, igazából, tehát ez lett az alapú tényező. A másik dolog pedig, hogy itt a Einstein szóba került többször is. Neki volt egy olyan kijelentése, hogy minden bolygón van, tehát minden bolygón lakott, így van. Tehát a létezésnek különböző formái mindenhol megtalálhatók. Az a tűz az lehet, hogy itt is ugyanolyan meleg lenne, nekik nem meleg, akik a napban tudnak abban a létformában élni. Még egy dolog, Einstein olyat is mondott, hogy a relativitás elmélet. Tehát például minden viszonylagos, tehát minden pontot tudnunk kell, hogy mi a kiindulási pont, mi mihez képes nézzük a dolgokat. Nagyjából így erről az ábráról így ezeket lehet. Meg még ami érdekes dolog, ugye, hogy itt az élet az hol van, mert ugye az élet az emberi élet, a növény élet, még sokan az ásványokat is valamiféle élőlényeknek tartják, meg az információ hordozó szerepük miatt is. De az életet mi úgy értelmezzük, hogy amikor itt a földi élet, az az első levegővételtől az utolsóig. És talán ez lett a hatféle, vagy az e fölötti dimenziók felé is a kulcs, meg az ébertudat és a nappali tudat, vagy az álom világ. Amiben ezek a dimenziók esetleg így megnyilvánulnak. Különben ez a 75 dimenzió fel lett már osztva 7-re, meg 9-re, meg 12-re egy csoportosan. Tehát nem mondom, tehát attól függ, hogy milyen szempontból osztunk fel valamit. Ez olyan, mint egy országnak a térképe, felosztjuk Dunántúlra, meg Tiszántúlra, vagy megyékre, vagy járásokra. Mire osztjuk el, ugyanarról van szó. Nézőpont, megint. Gyakorlattal, elmélkedéssel, meg más típusú gyakorlatokkal el tudjuk vinni az elménket különböző pontokra. Akár eddig is. Ezt nem javaslom, a fekete tüzet, az egy veszélyes dolog. De az öreg istenig mindenképpen. És akkor szert teszünk arra, amit Einstein azt mondta, hogy szeretné megtudni. Mit is akart Isten? Mit is akart? Na, nagyon érdekes, hogy sok gyakorlattal át lehet tenni ide a nézőpontunkat. Igen? Itt az élet szóba jött, a jelenlegi élet a szén alapú. Nálunk próbáltak szilícium alappal is gondolkozni, de a Földön szén alapú, ezért tudunk megenni egy paradicsomot, paprikát, de nem tudjuk a rozsdás vasat megenni. Ezt nem fogadja be a szervezet. Tehát valaki vashiányos, az rozsdászöget hiába eszik, akkor nem fog meggyógyulni. De az egy olyan tabletta kell, amely valahogy bejuttatja szén alapú.
reformálása. Más kérdések? Vagy kiegészítések, észrevételek? Igen? Nem tudom, hogy kapcsolódik hozzá, de hogy látom a spiritualitást. Volt egy öreg ismerősöm, aki tudta a előző életeit, meg az, hogy mi volt, amikor nem élt, amikor csak spirit volt. És azt mondja, hogy amikor szellemek vagyunk, spiritek vagyunk, akkor nem fejlődünk, csak akkor fejlődik valaki, hogyha átmegy az élet küzdelmein, és elhatározzuk, hogy újra születünk, hogy valamit megtanuljunk, valamit átmenjünk. Mondom, hogy ez nagyon érdekes, és mondja, hogy amikor megszületünk, akkor nem tudjuk, hogy mit kell megtanulnunk, mert mikor megtanuljuk, akkor meghalunk, úgyhogy rá kell jönni. De mondja, hogy minden embernek van egy sorsa, ami megszületett, de nem tudja, hogy mi az a sors. És mondja, hogy például ahol dolgoztam, nagyon óriási, dúsgazdag vállalat volt. Azt ugye ezeknek az a sorsuk, hogy mindegy, hogy mit csinálnak, nem tud elkerülni a sorsudat. És az volt a sorsuk, hogy pénzt csináljanak. Minden legnagyobb válság közepével, és mindenki csökkentette az állat, ők emelték. Mindegy, hogy mit csinálnak, csak dőlt hozzájuk a pénz. Nos, még egy apróság, a spiritualitás itt is megtalálható különben, sőt eléggé, itten is. Tehát itt, ahol vannak angyalok, vagy itten a negatívba bukott angyalok, vagy vannak olyan lények, akik Istennek adják ki magukat. És eljönnek hozzám, úgymond a követeiken keresztül, profétáikon, vagy valakiken keresztül, és próbálnak elérni eredményeket. De ami nem pozitív, ami nem boldogság, ami nem öröm, ami nem szeretet, az nem innen érkezik. Az nem a mi Istenünktől érkezik, hanem áll istenektől, vagy akik azt mondják magukról, hogy ők, tekintsük őket Istennek. Egy érdekesség, ez az öreg ismerősöm, úgy hívtuk, hogy Ghostbuster, szellemírtó, volt egy ilyen film, és ilyen emberek, mint ők összejöttek, és egyszer jött hozzájuk egy nő, hogy a kis lány mondja, hogy a lépcső tetején ott van egy öreg ember. Ugyan nem látom, nincs, nem ért csak a képzelődés. De a kisfiú is látja, hogy ott van egy öreg ember. Ugyan nincs ott sem a képzelődés. Mondja, de hogy most én is látom az öreg embert. És kiment egy ilyen médiummal, aki tud beszélni halott lelkekkel, és mondta a médiumon keresztül, hogy tudja, hogy már nem a testében van. De igen, tudja. Tudja, hogy félnek tőle nagyon a gyerekek. Mondja, igen, tudja. Mondja, miért csinálják? Mondja, csak akkor jelenik meg, hogy a gyerekek nagyon rosszak, amit én nem tudom. Mondja, hogy miért nem megy a következő rendeltetési helyére. Mondja, hogy nem tudom, hogy hogyan. Mondja, lehet, hogy tudok segíteni, megkérte a médiumot, hogy segítsen neki, és utána minden rendben lett. Furcsa világok vannak, és ha érzékeljük a több dimenziót, akkor egészen fura dolgok történhetnek velünk, és félő, hogy néha átcsúszunk a negatív területre. Mert ez a pozitív terület, ez sajnos elég keskeny. És miért? Nem tudom miért. Én annak nagyon örülnék, ha ez jól távosabb volna. De én csupán azért kérdeztem, mert hogyha elfogadjuk azt a tételt, vagy azt a tézist, hogy a dualitáson alapszik az egész kozmosz, az egész élet, minden a világon. Tehát pozitív, negatív, fehér, fekete, jó, az rendben van. Tehát, hogyha a dualitásban élünk, meg abban létezik minden, akkor azt nem értem, hogy miért billen meg a negatív felé, mint hogy megtartaná azt a középutat, hogy pozitíven, negatív. Amikor meg történnek valamiféle katasztróf bármi, a tan szerint, ugye, akkor a negativitásnak a felhalmozódása, a megszaporulásából erednek ezek a fajta katasztrófák, vagy minden ilyen pusztulás. Tehát
Tehát nem értem, hogy eredetileg akkor miért csak ennyire keskeny. Akkor nem élünk akkor nem létezik a dualitás. Már pedig létezik, mert van fehér, fekete, hideg, meleg, nő, férfi, tehát minden létezik. Most ha ezek megborulnak, akkor vannak a problémák. Óriás problémák lesznek. Nincs egyensúly. De ez felbomlik, és akkor nagy bajok lesznek. Igen, de eredetileg, tehát hogyha én azt nézem meg most, ez szerint az ábra szerint, hogy a teremtés, tehát akkor a teremtés már eleve úgy adódott, hogy keskenyebb a pozitivitási rész, és sokkal nagyobb a negativitás. Ez volt a kérdés, hogy miért? Tehát miért így van teremtve? Sajnos nem tudom. Kobra néha mond nagyon jó dolgokat is, megemlíti, hogy ez egy anomália, egy rendellenesség, hogy létrejött, és de arra nem tért ki, hogy miért nőtt meg ennyire. Mert ugye úgy tudjuk, hogy csak néhány bukott angyal volt, Lucifer meg a társai, de ezek kisebbségben voltak. Akkor hogy létezik, hogy ilyen nagy lett a negativitás? Nem tudom, de nekem az a véleményem, hogy váltás előtt állunk, mert ha ez így tovább szűkül, végünk van. Tehát ha a negativitás győz, akkor lehúzzuk a rólót. Persze. Akkor ott van a világ. De akkor a teremtés is eleve így lett megalkotva, tehát akkor kiindulhatunk ebből a dologból, és akkor fejlődik egy ember, amikor ezt vagy túléli, mert pozitivitással megnöveli ezt a tartományt, vagy hagyja, hogy a negatív elpusztítsa. Most mondok egy nagyon pozitív tényt, vagy kettőt. Kezdjük azzal, hogy ez az én elméletemben olyan, mint egy zseblámpa. Igen, jó hosszú zseblámpa, a fény. És ha egy falra vetítenünk ki, akkor ugye a közepén van a világosabb rész, aztán oldudvar, halványabb, még halványabb, egyre halványabb, tehát egyre negatívabb részek. Nálunk embereknél az a fejlődés, hogy a közép felé menjünk. A fény legerősebb része felé, ahol van a legtöbb szeretet, a boldogság, a tudatosság. Arra fele tartsunk. Jó? Igen. Lehet így is fejlődni, hogy visszamegyünk a teremtőhöz. Ez szerintem nem olyan nagy fejlődés. Nem. Az az igazi fejlődés, hogy erkölcsi fejlődés, tehát befele a középpont fele. Ez volna. Másik. Ezt viszonylag jó hír, hogy én sok helyről olvastam, és azt hiszem ez igaz, hogy bennünk van, emberekben van egy teremtő képesség. És olyasmi, ami van a mindenség teremtőjében, az Öregistenben. Tehát a mi lelkünk egy isteni lélek darabkor. Jó, nem nagy, de kicsi, egészen kicsi, de akkor is isteni szikra, ami nincs meg a negatívumnál. Tehát ők a negatívak nem tudnak úgy teremteni. Kiszámolnak valamit, mint ahogy a számítógép nem teremteni tud igazából, hanem algoritmusokat, meg egyebeket használva valamit kifejleszt. De az igazi teremtés az a lélek tudja. És most a tovább fejlődés a teremtésben a mi kezünkben van. Mert innen csak buzdítást tudunk. Hajrá, csináljátok, gyertek, csináljátok. Meg segítséget is kapunk. Szeretet, tudatosság, energia, az pozitív energia, az is egy segítség. De mi kell itten teremtsünk. Most a teremtés ránk hárul. Tehát nem ott vagyunk, hogy az Öregisten, vagy a forráslények, vagy ezek az építőmesterek teremtenek. Nem. Ők hátra vonultak, háttérben vannak, onnan most már nézik. Na, és mi lesz most? Mit csinálnak a mi teremtményeink, az emberek? Tehát nagy felelősség hárul ránk. Hát de segítségnek végül mégis kell, hogy legyen, mert az ember önmaga saját magára hagyatkozva nem tud fejlődni, hogyha nincsenek meg azok a fajta segítségek, amelyekben ott vannak. De viszont meg van írva az a bizonyos isteni szikra. Ami majd kigyullad és szétterjed. Igen. És ezt ki tudjuk terjeszteni. Érdemes erre odafigyelni. Pozitív, minden pozitív legyen. Igyekezni kell. Igyekezni kell. És ugye hát egyensúlyokat kell tartani, úgy lépünk, hogy egyensúly.
de elfelé. Én azt javaslom, hogy mindenki elfele igyekezzen, a legfényesebb terület. És a világ vége akkor jönne be, amikor a maják is úgy gondolják szerintem, hogy csupa negatív. A maják úgy gondolták, hogy lesz egy korszakváltás, amikor az anyagi világból egyre több ember, mert azért vagyunk egy páron, akik ezotérikusan, egy kicsit spirituálisabban kezdünk gondolkodni, és nem röhögjük ki, bocsánat a kifejezésére, a másikat, hanem megpróbáljuk azt mondani, hogy na, lehet, hogy neked is igazad van. Ez az igazi korszakváltás, nem? Nem csak a gondolkodásod spirituális, hanem magad is spirituális. Meg a cselekedet. Erről írtak egy könyvet is, hogy a világ végén ott van a vendéglő. Ez a cím a könyvnek, hogy vendéglő a világ végén. Ez egy jó kis könyv. Nem olvastam. Ez a galaxis útikaló stoppos útnak az 5. része. Hallottam róla, de nem olvastam. Igen, hát azt mondom, hogy világ vége, ott már jó, most már jó lesz. Ott egy az lesz. Olyan érdekes, Csabi, hogy tegnap például nem szoktam mesét nézni, már bocsánat, M2-re rákapcsolok, megy egy mese. Miről szól a mese? Hogy vannak az űrhajós gyerekek, ilyen, láttad, nem csak ilyen, és akkor, hát én csak el voltam, és akkor mondja, hogy na, jaj, ott valami nagyon fényes, valami nagyon fekete, valami nagy, jaj, gyerekek, ezek fekete lyuk, ó, mi lesz, amit oldjuk el. Én mesélek, mondod, ez 5-6 éves gyerekeknek van ilyen mese, hogy a fekete lyuk, hogy oda, ha mi oda megyünk. És akkor mondja, hogy nem, az végül is rájött, hogy az nem egy fekete lyuk, hanem az egy portál, hát a csillagkapu. Ugye, úgy is mutatja be, mint amit a csillagkaput a Viaszaton szokott, én azt szoktam sokat nézni egy ideig. És az, hogy egy portál, és akkor, de viszont nagyon gyorsan kell innen elmennünk, mert van egy csillag, és abból mindjárt szupernóva lesz. Egyébként hány éves gyerekeknek csinálják ezt? Tetszett említeni a Matrix című filmet. Azt ég és föld között. A Matrixot, azt egy testvérpár, egy Wachowski Brothers nevű testvérpár csinálta. Az ő filmjük a Jupiter felemelkedése is, de most már őket Wachowski Sistersnek hívják. Mind a kettő nővé operáltatta magát, mert ez a fejlődés. Az ő filmjük a Felhő Atlasz is, esetleg nem tudom, azt láttátok el, most a tévében is játsszák mind a kettőt. Nagyon jók egyébként, ilyen témában vágnak. Még egy dolgot itt a... Tessék, a Jupiter felemelkedése. Igen, említettem. Ez a Mila Kunis játszik benne. Igen. Meg a másik ilyen film az... Azt hiszem, vagy az eredet? Vagy az eredet? Eredet is egy jó. Még egy pillanatra csak a visszatérvét az élethez, mert a viszonyítási pont az kicsit el van nekünk szerintem víve az életnél. Mert amikor arról beszélünk, hogy élet, és megkérdezzük, hogy mi az életnek a elfékezője, akkor mit mond erre mindenki? A halál mondja, de ez nem így van. Ezt a régi magyar vallások is tudták már, hogy ugye a halál az a születésnek a születés és a halál. Ez a kettő, ami szembeállított egymással, közötte van az élet. Közötte van az élet, ami ott ugye, ami a mi életünk, és ami ez előtt és után van, az a többi dimenzió. Tehát a 6., vagy az akárhanyadik dimenzió, ott már én megértem. Tehát itt nem érthető meg nekünk ebben a formában. Különben a legnagyobb ellentét itt van még a legelején. Itt van a nem létezés, én feketével ábrázoltam, sokíroztam, a fekete tűz. Abszolút nem létezés. És itt van a létezés. Itt van a legnagyobb választóvonal. Lenni vagy nem lenni. A többi az csak tovább fejlődött. Kapott egy lökést, az tovább ment. Igen, a halállal kapcsolatban a halál szót kétféleképpen lehet említeni, tehát kétféleképpen használjuk. Egyrészt az az idő pillanat, amikor kimegy a lélek, meg az, hogy mi van az élet után, a halál. Tehát az élet után levő úgynevezett örökkévalóság, ami örökkévalóság valójában, de úgy is nevezzük. El kell képzelni ezt a két értelmezést.
Bibliai Anna is megmondta, hogy nincs halál, csak az átutazás a fénybe. Pontosan. Neked megmutatták már olyan sok-sok életemet, hogy az nem igaz. A viking harcostól kezdve a napóleoni ez a felhívasztó az először, amit most van. És akit visszahoztak így a halálból, mindegyik fel volt háborodva, mert sokkal jobb volt, amikor... Igen. Mostanában jelent meg egy hete vagy kettő a Viva Natura TV-nél egy beszélgetés, egy interjú Hutnaki Tiborra, akit nagyon tisztelek. Igen, és ő arról a 9 percről számol be, amikor klinikai halálban volt, tehát úgymond nem élt hivatalosan. Érdemes megnézni ezt a videót is. És egyszerűen nem akarnak visszajönni. Igen. Visszajönni, és haragszanak, hogy miért éreztették fel őket. Fel is írnám ezt a fontos tévének a nevét, VNTV, aki még nem tudja, hogy itten meg lehet nézni ezeket a filmeket, videókat. Nagyon sok minden. Igen? Az egész előadás érdekes volt, és a végén azért választ kapunk a dualitásra is, a kedves kolléganő mondott, meg az élet-halál kérdésére. Oda mehetek? Persze. A dolog nagyon egyszerű, tehát már régóta hagyolok és dolgozok. Akkor így. És ugye itt van az ember, a emberiség él egy ideig, meghal, és a lélek visszavándorol egészen a fénybe, a spiritualitásba. Igen. Van. Nem mindig odáig, de a legtöbbször, vagy jó esetben. Igen, és a újjászületés az pedig a visszafele út, és itt megkapja keletlen arányban a jót és a rosszat. Tehát egy információ. És jön tovább, és itt dől el, hogy azt az információt, a jót, a rosszat milyen arányban fogja ő feldolgozni a lévő életében. Igen. És akkor itt van, ez pontosan így igaz. És akkor ezen múlik az, hogy idézőjelben jó ember vagy rossz ember lesz? Hogy milyen arányban van benne a jó és rossz? Az, hogy a cselekedettől meg 50-50%-ban megvan. 50-50%, csak a életében, ő lehet, a közösségben, az életében, ő hogy alkalmazza ezt az információt, hogy mely irányba mozdul el. Oda hát megtanítják a jóra is. Itt pedig megviszont. És csak úgy született ide tisztán ér, és innen indul az információ felvétel, további érzések. Hát nem véletlenül van a dualitásban jó és a rossz. Jó, ez nem borulhat föl eredetileg, de ha már fölborul, akkor baj van. Ha most túlsúlyba kerül a pozitív, nem jó, akkor még nincs fejlődés. Az nem jó. Tehát kell mindig a negatív és a pozitívnak ütközni ahhoz, hogy egy fejlődés történjen. De a fejlődés van, nem indul el, hogy felismerem, hogy ez akarok tenni, ez rossz. A rossz? Ez pedig jó, és akkor tehát erre fogok elmozdulni. Így igaz. Ez a fejlődés. De van, aki nem képes, és akkor ilyen is. Alternatív dolog, és akkor... Egy jó hír az, hogy nem annyira nehéz kicsit visszamenni. Visszamegyünk, azt kapunk egy plusz dimenziót és a vele járó képességeket. Vagy a két dimenzió az már nehezebb. De mondjuk, ha az öngyógyítás képességével visszatérünk, nem egy dolog. Az már valami. Sőt, ha másokat is meg tudunk gyógyítani, az már pénz is lesz belőle. Igen? Van egy kérdés. Említetted a mesterséges intelligenciát, hogy azzal valamennyire nem értesz egyet azzal a fejlődésre, pedig futurológusok egy lehetséges kiútnak tartják azt, hogy a bennünk levő tudást azt átörökíteni. Mondjuk mindennyiunknak az volna, hogy mélyebb szinten a terve, meg a érdeke, csak aztán általában ez nem sikerül. Ugye tudjuk, hogy a testünk az azért akár is nézzük, az évek számával öregedik, és egyre törékenyebbé válik, hogy úgy mondjam, és idősödve ugye valahogy beletörődünk, hogy előbb-utóbb ennek vége lesz. Most mindenki sajnálja ugye azt az élettapasztalatot, amit már felhalmozott magában. Na most, hogyha ezt
valami felfedezett új technikával ki lehetne ezt a tudást az agyból vagy szellemből, szóval bennünk, ami nem biztos, hogy anyagi az agy tárolja, de a tudást átörökíteni egy akármilyen intelligens gépbe, hogy úgy mondjam, mert az egy mesterséges gép már, ugye, akkor végülis ebben lehet, hogy még nyugodtabban is hagyná itt ezt a világot, mert tehát végül nem ért hiába a értelemben. Valahol tovább él, mert azt mondjuk, hogy hát addig nem hal meg valaki, amíg nem fejtették el, ugye? Tehát édesanyámmal szoktam beszélni, kedves Neapából, szinte minden nap eszünkbe jut egy mondása, és összemosolygunk, hogy még mindig él, mert köztünk van, mert mindig eszünkbe jut, annyira hatalmas hatással volt ránk. De mégis jusson eszünkbe az a valóság is, amit japán filmeken látunk több esetben, hogy olyan életszerű robotokat készítenek, androidokat készítenek, és egyre intelligensebbek, tényleg intelligensek. Illetve már, tehát ha végül is volt egy ilyen film is valahol, én nem tudom, ez nagyon régen volt, mert kicsi voltam, mikor valahol a Marson felejtettek egy családot, és az már nem tudott hazajönni, és valami mesterséges intelligenciát létrehozó programjuk is volt, egy szoftver, és lelövöm a poén lényegét, mert végülis az volt, hogy meghalt a férfinek a felesége valamilyen betegségben, és aztán nem akarta tudomásul venni, hogy meghalt, és létrehozott nagyon gyorsan a géppel egy teljesen kilapra úgy nézett ki, mint ahogy volt, és akkor a tudatát teljesen beletette, igen, és élt tovább. Aztán maga is már betegedett, ő magával is létrehozott, és ahogy a gyerekek, egyik is, meg a másik is, és már egész család csak egy android család volt. És visszament a Földről, nem tudom, több évtizeddel később egy űrhajó, hogy elhozza őket, és akkor döbben meg, hogy semmit nem öregedtek, és akkor mondja a család, hogy már nem emberek vagyunk olyan értelemben. Nem biológiai. De egész jól el vagyunk együtt, tehát végülis az is egy élet lehet akár, és lehet, hogyha olyan fejlett az a szoftver, akkor tovább tudnak még fejlődni, és nem csak azon a szinten rekednek meg. Tehát ezen gondolkoztál ezen a kiúton, ezen a tovább én is. Igen, de én személyesen a biológiát támogatom, ezen kívül. Itt van az a rengeteg potenciál, a semmiben rengeteg potenciál van. Minden benne van, amit csak akarunk. És ha nekünk van, és pedig van isteni lelkünk, mi hozzá tudunk férni ehhez a fekete halmazhoz, a fekete tűzhöz, a semmihez. Mindent ki tudunk belőle ragadni. Ráadásul, amikor visszafele megyünk, úgymond visszafele, tehát szert teszünk ismét, ledobjuk a blokkjainkat, és ismét szert teszünk a 4., 5., 6. dimenziókra. Rengeteg dologra leszünk képesek. A harmadik érdek az, hogy az információ nem nagyon vészel itten a bolygónkon, mert létezik egy ilyen, hogy noszféra, tehát az olyan, mint az atmoszféra, meg a felhők. Minden, amit kigondolunk, az felmegy ebbe a felhőbe, és ottan távolódik. És hogyha gyakorolom azt a képességemet, le tudom onnan hívni, ez nem az okosok munka, ez teljesen egyéb, ez idevalós, földi dolog. Le tudok hívni majdnem minden információt gyakorlat kérdése. Na ezt akarják most megmódosítani, hackelni, alakítani az ilyen Zuckerberg félét, meg mások. Amivel nem egyezek, nem értek egyet. Ezt nem kéne piszkálni. Azt a sok emléket, ami körülöttünk van, és hozzá lehetne férni. Még átolni a bagát, vagy blokkolni, ne lehessen hozzá férni? Átalakítani. És ez nem jó dolog szerintem. Tévében mutattak egy képet, hogy Kínában építenek egy hatalmas nagy valamit. És akkor mondja a riporter, hogy és ez mire lesz képes, mit fog csinálni. Mindent lehív az univerzumból, és mindenre képesek leszünk. Na már meg is táplálják az embereket vele. Igen. Kérdés, kinek a hatalmában lesz? Pozitív vagy negatív lények hatalmában lesz? Most, nagyobb, mint 6 stadion. Most jelenleg, tetszik, nem tetszik, pánik, nincs pánik, akkor is elmondom, hogy jelenleg a negativitás markában vagyunk, és jelenleg egyfajta háború folyik.
Ez túlélési és visszaszerzési és ellenállási háború. Sokan úgy vélik, hogy béke van. Nincs. Csak úgy látszik. Akkor nem sok voltam túlságos. Az előbbihez csak annyi. Igen, és lenne, hogyha az Öreg Istentől csak pozitív energia érkezik, és tényleg fölött a sor végén az ember. Nyilván az embernek vannak negatív tulajdonságai is, de az élete folyamán próbál inkább pozitív irányba menni, hogy abból a pozitív töltésből vissza kell, hogy kerüljön valahogy, ha más nem, az információi valami, hogy ismételten lehessen küldeni, mert egyszer csak elfogyhat a pozitív töltés. És nyilván a negatív is ma érkezik, gondolom abban a fekete körbe, abból is valamennyi. Meg hát ott a végén van az emberke, és beszélgetünk, hogy a háttérhatalom ugye, hát az most lehet, hogy akkor az lejjebb kellett valajzolni. Említette, hogy a középső sugárban csak jó tulajdonságok vannak, tehát hogy nem kér senki, ellenszolgáltatást nem kérek. De ha gondolok egy bankárra, akkor már nyilván azt lejjebb kellett valajzolni. Kicsit arra, hogy elrépni valahol. Lehet ezt fejleszteni vagy átalakítani, úgymond szabad, és sőt, szeretném, hogyha minél több ember dolgozna, gondolkodna rajta és átrajzolna, átvariálna. Több éven tellett, amíg ez így összeállt eddig. Még az anyag is energia és információ. Tehát, ahogy Iván is felvázolta az elő, hogy igazából az anyag nem létezik energia és információ nélkül, mert ennek az asztalnak is megvan az energia és az információja. Ez egy nagyon fontos észrevétel, tehát ami itt van, az tartalmaz az előbbiből valamit. Viszont az energia azt tartalmazza, ami előtte van. Ami információ, azt tartalmazza, ez a pont itten valahol nincs oda rajzolva, ezt tartalmazza. Tehát visszafele tartalmaz. Ezért van nekünk mindenből. Tehát van nem csak anyagunk, hanem energiánk, információnk, spiritualitásunk, sőt, lelkünk az Istentől. Az egy nagy vonalakban egy ősrobbanásnak is megfelelne, hogy... Hát, nem rajzoltam rá, nem tudom, hogy hol van itt. Szellemi úton való ősrobbanás, nem a fizikális. Nagyon sok mindent nem tudtam ide rajzolni erre az ábrára. Másképpen kell. Hát ez egy bizonyos fajta koordinátor rendszerben van rajzolva. Másfajta koordinátorrendszert is lehet rajzolni. Sőt, hogyha az anyagot és energiát összevedik, csak ezt a kettőt, tulajdonképpen az anyag és az energiát, így is tanuljuk, meg tanuljuk, hogy elválaszthatatlanok. Megnézzük rettentő erős nagyításban, atomi méretekben, vagy még kisebbekben, gyakorlatilag a nukleonokat. Tehát az anyag minden egyes porcikája ugye rezeg, mozog, körmozgást végez, stb. Tehát ha már körmozgást végez egy elektron az atom körül, atommag körül, akkor már mozgás energiája van, tehát sőt mindig, ugye melyik is mondhatom, hogy minden mozog, tehát van tehát gyakorlatilag az anyag mikroszkopikus méretekben is a mozgástól elválaszthatatlan, gyakorlatilag az energiától elválaszthatatlan. Nem is lehet így külön rajzolni, csak energia, csak anyag, mert az anyag, az energia, sőt, energia lenne a legnagyobb felnőtt szerintem, és az, vagy a halmaz, és azon belül van az anyag, mert az anyag nem is lehet energia még lehet anyag nélkül szerintem. Sőt, ezt az egészet át lehetne rajzolni, hogy ebbe a körbe beleférjen. Ebben minden. Miféle megközelítés? Attól függ, hogy vannak közelíteni, ugye? Ez egy kicsit kiterítettem, így kicsit ki van terítve, nem teljesen, persze nem teljesen. És hogy ezt egy kicsit térképnek is lehet használni majd idővel, ha ezeket a hiányzó pontokat betöltjük. Elnézést, az energia meg anyag kérdést azt úgy is szokták föltenni, aki nem nagyon érti, hogy értem én, hogy de mi hajtja. Ez az állam viszont azért nagyon jó, mert látszik rajta a tyúk és a tojás is. Igen. Meg a nyuszi, ami a tojás. Itten van a legnagyobb választóvonal, a nem létezés és a létezés. És ha ide el tudunk kalandozni, elménkkel, vagy szívünkkel, vagy valami más képességünkkel, ide, ahonnan az Öregisten kiveszi a létezést, óriási dolgokra vagyunk képes. Mindent, mondjuk, nem mondom, hogy elég sok mindent tudunk szárnyalni. De ez nagyon nehéz és nagyon veszélyes utazás.
Kérdések még? Köszönjük szépen. Én Hát, igen? megfordítanám az arányokat, mert egyébként úgy van, hát az anyagi rész a kicsi és az összes az mind körülötte. Pontosan így van. Viszont ha én itt vagyok, akkor ezt látom nagyobbnak. És a másokat kisebbnek, de valóban így van, hogy az ezt teszi ki az egésznek a legalább 95%-át. Ez a fekete. Ez a relativitás kérdés, a nézőpont kérdése. Ja, hogy én innen nézem, így látom. És ezért nem látjuk a fától az erdőt. Nehezen egy kicsit, de... Hát akkor nagyon szépen köszönöm a Köszönjük szépen! Jó, nem beszélgetünk.